Hadd köszöntsek szeretettel mindenkit ezen a reggelen. Örülök, hogy találkozhatunk ilyen körülmények között. Hamarosan átadjuk a szót a vendégeinknek, de először szeretném elmondani, hogy milyen vágyból és milyen látásból alakult ki, hogy egy ilyen konferenciát tartsunk. Azt látjuk, hogy a gyülekezeteinkben a vállalkozóknak a száma növekvőben van, és a vállalkozói világ egy olyan világ, amit nem mindenki ért meg, és nem mindenki tudja, hogy mi történik ott. Azonban nagyon fontos, hogy keresztény emberekként a vállalkozásunkat Isten igéje szerint tudjuk működtetni, ami nagy kihívás, mert az üzleti környezet az nem egy kimondottan keresztény környezet. És ezért a vállalkozóink nehéz dolgokkal néznek szembe. És ez a konferencia arra lenne, hogy segítse a vállalkozókat abba, hogy eligazodjanak az üzleti világba, keresztényként megállják a helyüket, hogy ahogy az élet más területén Istenben bíznak és Isten vezeti az életüket, úgy a vállalkozásukat és a munkájukat is Isten igéje és Isten akarata szerint valósítsák meg. Ezért volt ez a vágy a szívünkbe, hogy mi, mint gyülekezet, így kezdeményezzük, hogy segítsünk, amiben tudunk ezeknek a testvéreknek, vállalkozó testvéreknek. Úgyhogy ilyen légkörbe, ilyen meglátással és ilyen gondolatok között indultunk el. Különben a mi gyülekezetünkben már voltak ilyen konferenciák a múltban, de a tavaly elkezdtük felújítani ezt a sorozatot, és így vagyunk most már a második ilyen szervezésnél. A tavalyi egy kicsit rosszul sikerült, abból a szempontból, hogy Floyd testvér, aki most is itt van, volt egy előadónk, de nem tudott elutazni, és ezért online vett részt a konferencián. Szeretettel köszöntjük vendégeinket. We greet our guests today from the United States, Floyd Parker and Kip Miller. Thank you very much for coming and willing to share with us what you have experienced and what is your vision about Christian business. And we are looking forward to hear what you are saying and thinking through about the issues you are raising today. So welcome and God bless you. Mielőtt jönnének a beszélgetés, vagy az előadók, hadd olvassak néhány gondolatot egy Zsoltárból. Az első mondatok arról szólnak, hogy milyen ez a világ, és mi történik a világban. A második szakasza a Zsoltárnak arról szól, hogy az istenfélő ember ennek ellenére mit csinál. És végül pedig arról, hogy Isten hogy megáldja azokat, akik benne bíznak. A 36. Zsoltár így van. A bűnös ember szíve mélyén ott suttog a bűn. Nem számít neki az istenfélelem. Sőt, azzal hizeleg magának, hogy bűneivel gyűlöletet tud szítani. Szája rontást és családságot beszél, nem akar okos és jó lenni. Rontást eszel ki ágyában, nem a jó úton jár, nem veti meg a rosszat. Mintha a mai világot írná le, azt a szellemiséget és azt a harcot, ami mondjuk az üzleti világban is van, a gazdasági életben, ahol mindenki igyekszik eltiporni a másikat, és a konkurenciát félretenni, és azon gondolkozik, hogy tudja ezt megtenni. Aztán jön az istenfélő, aki azt mondja: Uram, szereteted az égig ér, hűséged a fellegekig. Igazságod olyan, mint a hatalmas hegyek, ítéleteid, mint a nagy mélység. Embert és állatot megtartasz, Uram. Mély drága a te szereteted, Istenem. Szárnyad árnyékában menekülnek az emberek. Duslakodnak javaidban, mert nálad van az élet forrása, a te világosságod által látunk világosságot. Ez az istenfélőnek az azért is se
azzal szembe, amivel találkozik a világba. Istenben bízik, és Istenben gyönyörködik. Aztán tovább, maradj hűséges a téged szeretőkhöz, igazságos a tiszta szívűekhez. Ne taposson rám a gőgösök lába. Ne tegyél bújdosóvá a bűnösök keze által. Majd elbuknak a gonoszok, elterülnek, nem tudnak fölkelni. Ez pedig hadd legyen a keresztény vállalkozónak, üzletembernek a meggyőződése, hogy Isten megáldja. Imádkozzunk, és úgy kezdjük meg a konferenciánkat. Hajtsunk fejet. Urunk, hálát adunk, hogy Te vagy a mi Istenünk, és mindeneknek az Ura. És az életünkben minden területnek az Ura. Köszönjük az üdvösséget, köszönjük az áldásokat, hálát adunk a családi életünkért, a gyülekezeti életünkért. És most itt vagyunk ezen a délelőttön, hogy újra, mint hívő emberek, azt, amit csinálunk, a munkánkat és a Te igéd fényébe tegyük. Urunk, nem könnyű egy gonosz világban élni, semmilyen területen, de Te megtartasz, ha Te benned bízunk, ha benned gyönyörködünk, akkor Te felemelsz, és megtartasz, és megáldasz bennünket. Így ezzel a bizalommal vagyunk, és így kérjük a Te áldásodat erre a napra, Urunk. Amen. Floyd? It is truly a blessing to be with you. Valójában egy nagy áldás, hogy veletek lehetünk ezen a napon. And to be together regarding really just how do we live out our lives every day. És azzal fogunk foglalkozni, megtekinteni, hogy is éljük az életünket naponként. Doing what God has called us to do. Hogy azt tegyük, amire Isten elhívott bennünket. Which is what we do every day. Ezt kell tegyük minden nap. How many of you have been in a business conference before? Hányan voltatok egy ilyen keresztény vállalkozók konferenciáján korábban? Emeljék fel a kezüket. Okay. How many of you have been in a business conference that I've participated in? Hányan voltatok olyan konferencián, amelyben én is részt vettem? Emeljétek fel a kezüket. Okay. Online. Online. Okay. I know some of you were actually here in, I think it was 2002 or 3. Emlékszem, hogy néhányan itt voltatok közületek, 2002 vagy 2003-ban, nem tudom pontosan. And then, how many of you have been in a business conference with Kip? Kippel tartott konferencián hányan vettetek részt? Okay, thank you. Köszönöm. I want to begin by asking you a few questions. Szeretném azzal kezdeni, hogy néhány kérdést tegyek fel nektek. What is your vision for your business? Mi a ti látásotok, víziótok a vállalkozásotokkal kapcsolatban? You can take a few minutes. If you can write it down in 30 seconds, then you have a vision. Néhány percbe vagy fél percbe gondolkozzatok azon, hogy mit is akarok én a vállalkozásommal, mi a célom vele. Le is jegyezhetitek magatoknak ezt a... If you can speak it in about 15, then you have a vision. Jó? If you can speak it, say it in about 15, you have a vision. Seconds. Ha ki tudod mondani ezt, ami célod van 15 másodperc alatt, akkor ez valóban egy látás. That is, you don't hesitate. Mert nem kell töprengened rajta, hogy mi is. It's on your mind. Ott van az eszedbe már, ha egyből ki tudod mondani. It's what you're living. Mert ebbe élsz. And I'm serious if you can write down your vision. Komolyan mondom, ezt gondolkozzatok, és írjátok le, hogy mi a célotok a vállalkozásotok, mi a látásotok, hogy kell működjön. Because that's really going to be a foundation in what we talk about today in a very practical sense. Mert ez valójában az alapját fogja képezni annak, amiről ma beszélünk, nagyon gyakorlatias módon. And then I want to read a passage from Habakkuk chapter 2. It's a very familiar passage to some.
Azután pedig szeretnék felolvasni egy szakaszt a Bibliából, Habakuk próféta könyvének a 2. fejezetéből. While you're turning to that, most of you've heard Proverbs 29:18, without a vision, the people are destroyed. Amíg keresitek a Bibliátokba, megemlítem azt, hogy bizonyára legtöbben ismeritek azt a példabeszédekből azt az igét, amik azt mondja, hogy ha nincsen látás, elvész a nép. Habakkuk chapter 2. Habakuk 2. fejezet. And we're just going to look at verses 1 through 3. Az első 3 verset. Őrhelyemre állok, odaállok a bástyára, figyelek, várva, hogy mit szól hozzám, és mit felel panaszomra. Így szólt, az Úr szólt is, és azt mondta, írd le ezt a kijelentést, vésd táblákra, hogy könnyen el lehessen olvasni, mert ez a kijelentés meghatározott időre vonatkozik, hamarosan célhoz ér, és nem csal meg, ha késik és vár türelemmel, mert biztosan bekövetkezik, nem marad el. We're going to talk about that in practical terms, Fogunk erről beszélni, hogy mit jelent ez a gyakorlati életben. because that defines the relationships. Mert ez határozza meg a kapcsolatokat. Now, if you work for a business, you are Hogyha not the owner, ha te alkalmazott vagy lennél egy vállalkozásban, nem te vagy a tulajdonos, then I'm asking you the same question. akkor szintén ezt a kérdést teszem fel. What is the vision of the business you work in? Mi a víziója, mi a látása annak a vállalkozásnak, amelyikben dolgozol? What is it you're there for? Miért vagy ott? Thank you all for being here. One thing I hope you will do is we'll have a time of presentation. Köszönöm, hogy itt vagytok. A mai napon néhány előadás fog elhangzani. And then we'll have a time, which I believe is our most important time, És utána pedig lesz egy olyan idő, amiről úgy gondolom, hogy a legfontosabb, of discussing, of talking about hogy it. beszélgessünk ezekről a kérdésekről. So I expect you'll ask hard questions. Don't hesitate. Don't be afraid. Várom azt, hogy nagyon nehéz kérdéseket tegyetek fel, ne tétovázzatok, hanem bátran fogalmazzátok meg kérdéseiteket. I know Kip is going to deal with part of this, but I just want to make a statement before we get talking. Tudom, hogy Kip erre majd fog utalni, de ezt én előre kijelentem, hogy legyetek erre felkészülve. All business is relationship. Valójában minden vállalkozás a kapcsolatokról szól. And there are two things that determine every relationship. És van 2 dolog, ami meghatároz minden kapcsolatot. Fear Félelem and trust. és bizalom. God bless you. Kip will Isten be áldjon leading meg in our benneteket, sessions and we Kip look fog forward. következni. What's the title of your presentation? Just to... I'm just going Purpose of the business. Good morning. Jó reggelt kívánok! It is good to be with you today. Jó, hogy itt lehetek veletek a mai napon. This is the 4th opportunity I've had Ez a 4. lehetőség számomra, to present a business conference in this church. hogy ebbe a gyülekezetbe vállalkozói konferencián beszéljek. This is my home church in Europe. Ez az én anyagyülekezetem Európában. My second home church is Attila's church. A második anyagyülekezetem az Attila gyülekezete. I have a special connection with this place. Különös kapcsolatom van ezzel és ezekkel a helyekkel. For those who have never met me before, Azoknak, akik még nem találkoztak velem korábban, I want to share with you very quickly my story. nagyon röviden szeretném a történetemet elmondani. As a child, I was raised in a Christian home, Gyerekként keresztény családban növekedtem. much like those who would attend this church. Hasonlóan azokhoz, akik például ebből a gyülekezetben vannak. At the age of 9,
9 éves koromban I wanted Jesus to come into my heart. kértem az Urat, hogy jöjjön az életembe. For Romans 10:13 says, Mert a Róma 10:13 azt mondja, for all those that call on the name of the Lord will be saved. hogy mindaz, aki segítségül hívja az Úr nevét, üdvözül. I believe that. Elhittem ezt. So even at 9 years old, I didn't understand everything about Christ. Még akkor is, ha 9 éves korban nem értettem mindent Krisztusról, But I sincerely wanted Jesus in my heart. de őszintén kívántam azt, hogy Jézus az életemben legyen. Now, as I made a profession of faith, I was then discipled in the church. Ahogy hogy megvallottam a hitemet, azután a gyülekezetben tanítványozásban részesültem. And came to understand more about Jesus' sacrifice and atonement for sins. És mind többet és többet megértettem Jézus bűneinkért való áldozatából. It came time for me to make a decision about was I going to go to work or go to college. Azután eljött az idő, amikor feltevődött a kérdés, hogy dolgozni fogok, vagy elmegyek egyetemre. I was not a good student, but I like business. Nem voltam jó diák, de nagyon szeretem a munkát, a vállalkozást. When I turned in my application to the college, Amikor benyújtottam a kérelmemet, felvételi kérelmemet az egyetemre, they put a big question mark on it. egy nagy kérdőjelt tettek rá. They wrote me a letter and said, tell us why you want to come to school here. Írtak egy levelet, és azt kérdezték tőlem, hogy miért akarsz te ebbe az iskolába jönni. So I thought, this better be good. Azt gondoltam, hát ez lesz jó. So I prayed and I thought and I prayed and I thought about what I should write. És akkor elgondolkoztam, és imádkoztam, hogy mit is kellene én válaszoljak erre. And I can tell you with 100% confidence És 100%-os bizonyossággal tudtam mondani, that I felt like I needed to write about being a Christian businessman in an evil and sinful world. és azt írta, úgy érzem, hogy az Úr elhívott engem, hogy keresztény vállalkozó legyek egy bűnös és gonosz világban. So the college liked it and they accepted me. És az egyetemnek tetszett ez, amit én írtam, és bevettek. I think only because they needed the money. Akkor arra gondoltam, hogy lehet azért vesznek fel, mert szükségük van a tandíjamra. So I was able to make it through the college. Elvégeztem az egyetemet, And I found a job at a company that was a startup, had just started. és egy startup vállalkozásnál kezdtem el dolgozni. And that's the company I'm with today, 43 years later. És ennél a vállalatnál vagyok 42 év után is. I felt great to have a job. Nagyon jól éreztem magamat, hogy dolgozhatok. In the early years of that job, A munkám korai szakaszában I worked with people who were not like me. olyan emberekkel dolgoztam, akik nem olyanok voltak, mint én. There's always a world outside the one in which you were raised. Mindig van magadon túl egy olyan világ, ami különbözik attól, mint amiben te felnőttél. And I had not yet learned that. És én akkor még ezt nem tudtam. So I learned from the people I worked with the things that they did well and the things they did not do well. És kezdtem megtanulni az emberektől, akikkel dolgoztam, hogy mik azok a dolgok, amiket jól csinálnak, és mik azok, amiket nem csinálnak jól. Because I felt the effects of their decisions Azért, mert az ő döntéseiknek a hatását én is éreztem. and saw the way they perform business. És annak, hogy hogyan vezetik a vállalkozásukat. I said I would do some of these things, but never do some of those things. Akkor elhatároztam, hogy én ezeket a dolgokat tenni fogom, ezeket pedig soha nem fogom tenni. As each year went by, I became more miserable. És ahogy teltek az évek, mind rosszabbul éreztem magamat. I wanted to leave that company. El akartam hagyni ezt a vállalatot. But it was a recession in America, not many people were hiring.
És akkor éppen egy ilyen gazdasági visszaesés volt, recesszió volt Amerikában, és nem nagyon akartak felvenni munkásokat a vállalatok. or at least they weren't hiring me. Legalábbis engem nem akartak felvenni. There were two owners in our company. Volt két tulajdonosa a vállalatnak, amiben én dolgoztam. And in 1985, those two owners split. És 1995-ben ez a két tulajdonos szétvált. One said, I'm going to work at this company, and one said, I'm going to work at this company. És akkor feltevődött a kérdés, hogy akkor ezzel a vállalattal, vagy azzal fogok dolgozni. So they divided the employees to these companies. Az alkalmazottakat elosztották maguk között. And the man who hired me is the same company that I went to work for originally. És az, aki engem alkalmazott, az ember, akivel most is dolgozom. He was in his 60s years of age. 60-as éveiben járt ez az illető. He had developed some heart problems. Szív problémái adódtak. And he offered me an agreement. És egy megegyezést ajánlt fel nekem. To be able to purchase the company in the event something happened to him. Hogy ha esetleg valami történik vele, akkor én tudjam megvenni ezt a vállalatot. I was 29 years old. 29 éves voltam akkor. And I never thought anything would happen to him. És akkor én nem is gondoltam arra, hogy egyáltalán valami fog történni vele. On December 31st of 1986, 1996. decemberében azonban he had a massive heart attack and passed away. egy szívroham következtében elhunyt. I was 29, I just had my second child. 29 éves voltam, éppen megszületett a második gyerekünk. I'd only been in that business, that industry for 6 years. És abba a fajta vállalkozásba, üzleti ágba csak még 6 éve dolgoztam. So I can tell you for a fact, God gave me a company. És mondhatom nektek, hogy tényszerűen mondhatom, hogy Isten csak úgy nekem adta ezt a céget. I didn't start the company. Nem én voltam, aki elindítottam. Have enough money for the company. Nem lett volna elég pénzem ehhez a vállalkozáshoz. And I knew very little about leadership. És nagyon keveset tudtam arról, hogy mit jelent vezetőnek lenni. But I did have that foundation that I was raised with. De volt egy alapom, az a szellemi alap, amiben én felnevekedtem. The foundation of being raised in a Christian home in God's Word. Az a tény, hogy keresztény családba nőttem fel, és Isten igéjével. A few years later, God gave me a purpose in my life. Néhány évvel később megértettem, hogy mi Isten akarata az életemmel kapcsolatban. So I was at a conference like this one. Egy ehhez hasonló konferencián vettem részt. And we were working through a process to write your purpose statement for your life. És akkor azt kérték tőlünk, hogy írjuk le, hogy mi az életünknek a célja. That made me think very deep within my soul. Akkor nagyon mélyen elgondolkoztam ezen. Why did God put me here? Why did he put me in business? Miért helyezett Isten engem ide, ebbe a vállalkozásba? So as I prepared to write my purpose statement, És ahogy ezen gondolkoztam, és készültem, hogy leírjam ezt az én nyilatkozatomat, hogy mi a célom az életbe, a word came to me. egy szó jutott eszembe, egy ige jutott eszembe. I might say a thought came to me. Mondhatnám azt, hogy egy gondolat ragadott meg. But here's what I heard or thought. Ezt hallottam, ezt gondoltam. Kip, you have a purpose statement. Kip, neked már van egy célnyilatkozatod. You have a purpose for your life. Neked van az életednek már van egy célja. It is to be a Christian businessman in an evil and sinful world. Ez az, hogy keresztény vállalkozó legyél egy bűnös és gonosz világban. I felt so encouraged and so strengthened by that. Annyira megbátorodtam, és annyira erősnek éreztem magamat ettől.
not knowing that God had gave me my purpose statement when I was going to the college. Nem gondoltam én akkor, hogy ezt az életcélt Isten már megfogalmazta nekem akkor, amikor az egyetemre készültem. Shortly thereafter, we went to a Christian conference. Azután nem sokára egy keresztény konferenciára mentünk. It was a conference where we talked about common business problems with every business. Akkor ez egy olyan konferencia volt, ahol ilyen általános problémákról beszéltünk, ami minden vállalkozást érint. As a matter of fact, we'll talk about some of those problems today. Ezekről a problémákról mi is fogunk beszélni ma. And at that conference, we had to take the Bible Azon a konferencián elő kellett vegyük a Bibliánkat, and find scripture that answered our problem. és az volt a feladatunk, hogy olyan igéket találjunk a Bibliába, amelyek választ adnak ezekre a problémákra. Even though I had been in church all my life and read the Bible, Annak ellenére, hogy egész életemben a gyülekezetben voltam és Bibliát olvastam, no one ever told me, nor did I realize, senki nem mondta nekem addig, és nem is gondoltam én sem rá, that the Bible has over 2,300 scriptures hogy a Bibliában van több mint 23 000 ige, that have to do with business and relationships. ami a vállalkozással, üzleti élettel és a kapcsolatokkal van összefüggésben. That was the second major encouragement in my life, Ez volt az életemben egy második nagy biztatás. because I felt like I had many business problems. Mert akkor úgy gondoltam, hogy nagyon sok üzleti problémával kell szembenézni. Now I could take the Bible and look at scripture És akkor ez azt jelenti, hogy én vehetem a Bibliámat, megnézhetem, hogy mi van ott írva, hogy az én problémáimat megoldjam. and be able to apply those to the problems I was facing. Hogy a problémáimra tudjam alkalmazni ezeket az igéket. And some of that we'll do today. Ezt is fogjuk mi ma végezni. Sometime in the late 1990s, Valamikor az 1990-es évek vége felé I was challenged to wear Christ on my sleeve more. Could you please repeat it? To wear Christ on my sleeve. Igen. Tehát egy olyan kihívásba részesültem, hogy írjam ide a ruhámnak az ujjára, hogy Krisztus. That's just to say to have let Christ rule in my everyday life, not just on Sunday. Ez valójában azt jelentené, hogy Krisztus uralkodjon az életem minden területén, nem csak a vasárnapjaimon. So many of the things we'll talk about today, I learned since that time. És amiről ma beszélünk, hasonlít ehhez, vagy erre a tematikára utal. I'm not a very intelligent person, Én nem vagyok egy nagyon intelligens ember, especially for you to come some as far as you did today to listen to me. különösen arra gondolok, hogy messziről eljöttetek egyesek, hogy az én előadásomat hallgassátok. But I do have 43 years of experience. De van 43 év tapasztalatom, What to do and what not to do. hogy mi az, amit tenni kell, és mi az, amit nem kell tenni. And I hope I can share some of that with you today. És remélem, hogy ebből valamit meg tudok veletek osztani ma. And just like at every Christian conference, És úgy, mint minden keresztény konferencián, I usually learn a lot of things from you. sokat fogok tanulni tőletek. Are there any questions up to this point? Van valakinek kérdése eddig a pontig? Bátorítok mindenkit, hogy úgy hallgassa az előadásokat, hogy sok kérdést tegyen fel, hogy mondták, nehéz és megválaszolhatatlan kérdéseket. Tehát Ő ezt kihívást talentumnak tekinti az Isten részéről, vagy egy emberi törekvést?
How do you regard this challenge from God? As a talent or something, as a gift from God, a kind of spiritual gift or talent, or it is a human endeavor, a human strength to solve these? It's just my experience from the purpose God gave me. Ez csak egy tapasztalat, amit szeretnék megosztani veletek, azzal kapcsolatban, hogy milyen célt adott nekem az Isten. To be a Christian businessman in an evil, sinful world. Hogy keresztény vállalkozó legyek egy bűnös és gonosz világban. I have no formal training in this regard. Nincs nekem különös képzésem ezen a területen, Except for the experiences God has given me. Csak az a tapasztalat, amit Isten nekem adott. And the teachings that I have learned from others. És amit meríthettem azokból a tanításokból, amit másoktól tanultam. The first time I came to Sault Mare was 2002. Először 2002-ben voltam Szatmáron. Floyd Parker asked me to come here with him. Floyd Parker kért, hogy jöjjek vele. To do a Christian business conference. Hogy vezessünk egy keresztény vállalkozói konferenciát. I said, what is this about? Azt kérdeztem, miről szól ez? He said the pastor wants to bring the church and the business people together. Azt mondta, a lelkipásztor valahogy közelebb akarja hozni a gyülekezetet és a vállalkozókat egymáshoz. Not long after coming out of communism, ez ugye mindjárt azután volt, hogy a kommunista rendszer összedőlt. He said some of the Romanian business people did not have a good reputation. És azt mondta, hogy hát a romániai vállalkozóknak nem olyan jó a hírnevük. I believe the pastor felt differently. Úgy gondoltam, hogy a lelkipásztor másképp gondolkozik. So God called me here. És az Úr ide hívott akkor. God confirmed that I should come. Isten megerősítette azt, hogy valóban el kell jönnöm. So that's the depth of my spiritual calling. Ez az én lelki elhivatásomnak a mélysége. Any other questions? Milyen vállalkozása van? Miről szól a vállalkozás Amerikában? Mióta? Miről szól? What is your business about in America? We are in what we call the wholesale trade industry. Mi az ilyen nagybani árusítás területén dolgozunk. We are not a manufacturer. Nem vagyunk gyártók. But we distribute pipe, valves, and fittings. Hanem csöveket, csapokat és ilyen áteresztő szerkezeteket, amiket forgalmazunk. If you go by industry and see vapor or steam coming out, hogyha elmész és ha mész valahova és látsz, hogy egy ilyen vállalkozásnál füst meg gőz emelkedik fel, there's a lot of pipe, valves, and fittings there. Akkor tudhatod, hogy nagyon sok csőre volt szükségük, meg ilyen illesztékekre, csapokra. So we buy and store materials and then sell them locally. Azt tesszük, hogy megvásároljuk ezeket az anyagokat, és úgy helybelileg elárusítjuk. Van még? Okay, so whether you are here today as a business owner, tehát, hogyha itt vagy úgy, mint egy vállalkozás tulajdonos, or you work in a business, vagy egy vállalkozásban dolgozol, I wanted to talk about the purpose of a Christian business. Szeretnénk arról beszélni, hogy mi a célja egy keresztény vállalkozásnak. So if you're not an owner, I want to challenge you to act like an owner. Ha nem vagy tulajdonos, akkor azt kérem, hogy helyezd magad most egy tulajdonos helyébe. You can help God's light to shine on the owner of the company. Mert
akkor ha tudod segíteni a vállalkozásnak a tulajdonosát. I believe that Christian businesses are not better than others, but they are different. Úgy gondolom, hogy a keresztény vállalkozások nem jobbak, hanem másabbak. They should be different. És másabbaknak kell lenniük. I believe the purpose of any Christian business Úgy gondolom, hogy minden keresztény vállalkozásnak a célja is to glorify God and enjoy Him forever. az kellene legyen, hogy dicsőítse az Istent, és boldog legyen vele örökké. For the Christian business person, A keresztény vállalkozó, I believe the purpose is to honor God and enjoy Him forever. a célja az kell legyen, hogy dicsőítse Istent, tisztelje Istent, és hogy vele legyen örökké. So what does glorify mean? Mit jelent az, hogy dicsőíteni? It means feeling and thinking and acting Azt jelenti, hogy úgy érezzünk, úgy gondolkozunk és úgy cselekszünk, in ways that reflects God's greatness, hogy az Isten nagyságát tükrözze, that make much of God, hogy Istent felemelje, nagynak tartsa, that give evidence of His supreme greatness and hogy His attributes. bizonyságát adja az ő nagyságának és minden tulajdonságának. Today I see business as reaching the lost. Én ma úgy tekintek a vállalkozásra, hogy elérjük vele az elveszetteket. It's helping our employees connect with Christ. Hogy az alkalmazottakat tudjam Krisztushoz vezetni. Time is short. Az idő rövid. Many Americans do not attend church, Amerikában nagyon sokan nem járnak templomba, and the percentage who do is declining. és azok, akik ezt teszik, azoknak az aránya mind jobban csökken. It makes it very important for us to share Christ at work. És nagyon fontos számunkra az, hogy bemutassuk Krisztust a munkahelyünkön. Many people will not be won to Christ inside the four walls of a church because they do not attend. Nagyon sok ember nem találkozhat Krisztussal a gyülekezet által, mert nem mennek a templomba. But most people spend the majority of their time at work. De az emberek nagy része az idejét a munkahelyen tölti. So, with time being short, És mivel az idő rövid, we try to be intentional about sharing others with Christ at work. ezért célunk kell legyen az, hogy Krisztust bemutassuk a munkahelyünkön. Another thing we do as a Christian business is supply the needs of families. A másik dolog, a másik cél, amit magunk elé tűzhetünk keresztény vállalkozóként, az, hogy a családoknak a szükségleteit betöltsük. As our company began to grow, A mi vállalkozásunk növekedni kezdett. someone asked me one time, Valaki megkérdezte tőlem egyszer, "Why are you doing this?" miért csinálod ezt? And the best answer I could come up with, A legjobb válasz, amit adhattam erre a kérdésre, to give people an opportunity like I have received. hogy adjak az embereknek egy olyan lehetőséget, amit én is kaptam. One of the greatest fulfillments of a business owner Az egyik legnagyobb öröme és beteljesülés érzése egy vállalkozó tulajdonosnak, is to provide people with a job and income. hogy az embereknek állást vagy munkahelyet biztosítsál, és megélhetési lehetőséget. As they provide for themselves and their families. Addig, ameddig persze az ő családjának is a megélhetését biztosítja. We also supply the needs for our company and for growth. Ugyanakkor a vállalkozásunknak a szükségleteit is fedeznünk kell. But with our employees, we want to be fair and generous. De az alkalmazottainkkal szembe igazságosak, sőt nagy lelkűek kell legyünk. The Bible says we are to care for the needs of others. A Biblia arra tanít bennünket, hogy viseljünk gondot másokra.
That's within our company, Ezt tesszük a vállalkozásunkba, our community, ezt tesszük a közösségünkkel, our amiben country, lakunk, az országunkkal, and cultures around the world. és különböző kultúrák felé így szolgálunk a világon. James 1:27 says, A James? James 1, A Jakab 1:27-ben ezt olvassuk, pure and undefiled religion hogy a tiszta és szeplőtelen Isten tisztelet, before the God of the Father Isten és az Atya előtt ez, is this. Ez. To look after orphans and widows in their distress, hogy látogassuk meg az özvegyeket és árvákat, and to keep oneself unstained from the world. és hogy megtartsuk magunkat tisztán a világban. I don't know that I do a very good job of being unstained from the world. Azt látom, hogy nem mindig csinálom jól azt, hogy megtartsam magamat tisztán a világtól, But I can look after orphans, widows, and others. de tudok gondoskodni az árvákról és az özvegyekről. And share what God has given me. És megosszam velük azt, amit Isten nekem adott. Another thing we can do in a Christian business is disciple other people. Egy másik dolog, amit teszünk a keresztény vállalkozásunkban, az, hogy tanítvánnyá neveljük az embereket. We can help people grow in Christ. Segíthetünk nekik, hogy növekedjenek Krisztusban. We have provided chaplains to our employees. Chaplains. Igen. A mi vállalkozásunkban vannak káplánok, akik szolgálnak az alkalmazottaink felé. They come into the workplace. Eljönnek a munkahelyre, They build relationships with people. kapcsolatokat építenek ki az emberekkel. Floyd Parker was our first ever chaplain. Parker Floyd volt az mi első káplánunk. I saw Floyd minister to people. Láttam Floydot, ahogyan szolgálta az emberek felé. Many employees wouldn't talk to me, the business owner. Vannak dolgok, amiket nekem, mint tulajdonosnak nem mondanak el az alkalmazottak, But they would talk about their problems with the chaplain. de egy káplánnal könnyebben szóba állnak. So there are many ways we can disciple people at work. Nagyon sok lehetőségünk van arra, hogy hogyan neveljük lelkileg az alkalmazottainkat. Another purpose of the Christian business is to generate a profit. Egy másik célja a vállalkozásunknak, keresztény vállalkozásnak az, hogy generáljunk jövedelmet. Profit is not a dirty word. A profit, a jövedelem nem egy szép szó. Nem egy dirty word? Nem egy csúnya szó, nem egy mocskos szó. That's the way we say it in America. Így mondjuk Amerikában. Many of the parables in the Bible that Jesus spoke about Az Úr Jézus sok olyan példázatot mondott a Bibliában, talked about talents and multiplication. amelyek a talentumokról és annak megsokszorozásáról szól. Now that has many meanings, applications. Ezeknek a példázatoknak sok alkalmazási lehetősége van. I believe a business application is to take what you've given in business and multiply it. És ha a vállalkozásra, az üzletéletre alkalmazod, úgy gondolom, hogy ez azt jelenti, hogy azt, amit kaptál, azt sokszorozd meg. For your own provision, Saját szükségleteidre, and then to be generous with others. és utána pedig azért, hogy nagy lelkű legyél másokkal. One thing in generating profit is the Bible says we're not to be a slave to the lender. Az egyik dolog, amire a Biblia felhívja a figyelmünket, amikor a jövedelemre gondolunk, az az, hogy ne legyél rabszolgája a kölcsönzőnek. Proverbs 22:7 says, A példabeszédek 22:7 ezt mondja, the borrower is slave to the lender, hogy
Aki kölcsön kér, az rabszolgája annak, akitől kölcsön kér. When God gave me the company in 1986, Amikor Isten nekem adta a vállalkozást 1986-ban, I discovered the company was over $1 million in debt. rájöttem arra, hogy a vállalkozásnak $1 millió adóssága van. We had borrowed much money and could not borrow any more. Olyan sok pénzt kölcsönöztünk, hogy már nem kaptunk többet. So we had to keep our head down and just work very hard. Úgyhogy le kellett hajtsuk a fejünket, és keményen dolgoznunk. And start paying back all the money. És próbáltuk visszafizetni a tartozásunkat. Because we were afraid we might go out of business. Mert ha nem, akkor attól féltünk, hogy be kell zárjuk az üzletet, vállalkozást. Because you know what happens when you don't pay the bank back. Mert ti tudjátok, hogy mi történik akkor, amikor a banknak nem fizettek. They would come after our business. Akkor elveszik a cégünket. Meg a házunkat. I felt a lot of pressure and anxiety during those days. Nagyon nagy nyomás nehezedett rám azokban a napokban. And I was determined that one day we would not owe the bank money. És elhatároztam akkor, hogy el fog jönni egy nap, amikor nem fogunk tartozni a banknak. And then God sent us on this huge growth curve. És Isten ráhelyezett bennünket ilyen emelkedő, növekedési pályára, And we continued to borrow money and owe the money to the bank. akkor We continue to owe the money to the bank. és We continue to have to I pay don't- the bank for the money. I see. Tehát Isten ráhelyezett bennünket egy emelkedői pályára, és vissza tudtuk fizetni a banknak a tartozásunkat. So if you owe the bank money, do not be discouraged. Ha úgy van, hogy tartoztok a banknak, akkor ne keseredjetek el. But maybe make it a goal De lehet, hogy jó lenne, ha magatok előtt kitűznétek célnak, to not owe the bank and be their slave. hogy ne tartozzatok nekik, és ne legyetek a rabszolgája. As you generate profits, Ahogy jövedelmet érsz el, and if God gives you an excess, és Isten ad neked többletet, let that money flow out to others. akkor engedd meg, vagy úgy cseleked, hogy az a többlet jövedelem kifolyjon mások felé. To your employees and to your church, Az alkalmazottaid felé, vagy a gyülekezetet felé, to widows and orphans az árvák és az özvegyek felé, in their distress. és azok felé, akiknek valóban szükségük van, és nehézségekben vannak. So that concludes the topic of the purpose of a Christian business. Tehát ezek azok a dolgok, amik beletartoznak abba a kérdéskörbe, hogy mi is a célja egy keresztény vállalkozásnak. And we can take any questions or comments at this time. És itt most megállunk, és kérdésekre tudunk válaszolni. Ennyire sikerült azt a célt elérni, hogy az alkalmazottakon Istenhez vezetni. How could you manage that goal to lead your employees to Christ? He mentioned that he brought a chaplain in. Megemlítette azt, hogy alkalmazott egy káplánt a vállalkozásánál. A local pastor like me. Egy ilyen helyi lelkipásztort, mint amilyen én vagyok. He gave me the freedom to walk through the business Megadta a lehetőséget, hogy bemenjek a céghez, and build relationships with the employees. és kapcsolatot építsek az alkalmazottakkal. And the employees ended up coming to me. Az alkalmazottak kezdtek jönni hozzám.
And so we began to share, we're able to share Christ in life situations. És volt lehetőségünk, hogy beszéljünk Krisztusról, és különböző élethelyzetekről. You need to realize Fel kell ismernetek azt, that every day an employee goes to work. hogy az alkalmazott minden nap elmegy dolgozni, When he arrives on that job, és amikor megérkezik, your business is not his priority. akkor a te vállalkozásod nem az ő elsőbbrendű gondolata vagy prioritása. He left a family at home, Otthon hagyta a családját, and there are issues that day that he has to deal with. és vannak olyan kérdések, amikkel szembe kell nézzen aznap. Wife, child, parents. Feleség, barátok, gyerekek, And they come to work with him. és ő ezeket hozza a munkahelyre. And it determines how he works that day. És ezek meghatározzák, hogy hogyan dolgozik aznap. So every person comes with their personal problems on their mind. Minden alkalmazott az ő személyes problémáival jön a munkába. The second thing they come with A második dolog, amit hoznak magukkal, is they want to do a good job. azt they want, They want to do a good hogy job. szeretnének jól teljesíteni, jó munkát végezni. They really do. Szeretnének valóban. And the third thing they come to the business És a harmadik dolog, amiért jönnek, is how do I come across to other people? hogy hogyan kapcsolódok, vagy hogyan fogok kinézni mások előtt, hogy mit fognak rólam gondolni. And that applies to how does my boss see me? És ez alkalmazható arra, hogy a főnököm hogyan fog rám How do tekinteni, my fellow employees see me? hogy az alkalmazott, többi alkalmazott, hogy néz engem, And what do I have to do to look good in their eyes? és hogy mit kell nekem tegyek, hogy jólnak jöjjek ki az ő szemükbe. Everybody Mindenki goes to work ezekkel a dolgokkal megy a munkába. with those three things on their mind. Ezekre gondol. The first one Az első dolog about their family a családdal kapcsolatban is where it really makes a difference for discipleship. az, ami igazán számít a tanítványozás területén. Because they learn people care. Azért, mert rájönnek arra, hogy vannak olyanok, akik gondoskodnak. So just a akik couple of törődnek velük. questions. És akkor jönnek a kérdések. Do your employees know that you care for them? Really care for them? Tudják az alkalmazottak azt, hogy te valóban gondoskodni akarsz róluk? And you are prepared to do whatever it takes. És kész vagy mindent megtenni ennek érdekében? Do you want to come to work? Do you even want to be there? Ott akarsz lenni valójában? Or is it a necessity? Vagy muszáj neked, valami szükség az, ami ösztönöz? The last thing I believe is the key to relationships, and it's what Kip and those have done very well at Eastern. Egy másik dolog, amit meg akarok említeni a kapcsolatok területén, az, amit Kip nagyon jól csinál húsvét környékén. That your employees don't have to waste time and your time and money trying to please you. Hogy az alkalmazottak nem kell pénzt és időt pocsékoljanak arra, hogy a kedvedbe járjanak. That you develop a clear company culture. És hogy ki kell dolgozzál egy világos vállalati kultúrát, üzleti kultúrát, That appreciates, ami valójában bátorítja, encourages, és értékeli és bátorítja, for the person to do the job they know how to do and do it well. hogy ha az, aki dolgozik, az jól dolgozik, és hogyha megcsinálja a feladatát, az egy értékes dolog. And they don't have to waste time trying to figure out what they have to do and how they have to appear and how they have to look in order to be successful with you. És akkor nem kell azon gondolkozzanak, hogy kell kinézzenek, mit kell csináljanak, hogy tetszedjél
tetszedjenek neked, meg a többieknek. Also that the business makes time for people to be able to gather at lunch. They can pray together. They can read their Bible. They can have a 5-minute devotion. Azt is megteheti a cég, hogy biztosítson ebédidőt, amiben az emberek nyugodtan ebédelhetnek, imádkozhatnak, sőt, Bibliát olvashatnak. We could go through a whole list of things. Nagyon sok dolgot felsorolhatunk. When I was there, Eastern made it possible for couples to go to marriage conferences. Mikor ott voltam, azt tapasztaltam, hogy a házaspároknak a cég lehetővé tette, hogy ilyen házassági konferenciákra menjenek el. That deals with when they're coming to work. Ez azzal kapcsolatos, hogy amikor ők eljönnek a munkába, ugye a családi problémák ott vannak. Because from a man's perspective, mert egy férfi perspektívájából, when mama at home's not happy, nobody's happy. Hogy ha otthon az asszony nem boldog, akkor senki sem boldog. No matter where you are. Mindegy, hogy mit csinálsz. I'm just being true, and ladies, it's the same thing with men. És a nőknek pedig fordítva, a férfiak. Ha a férfi so nem if you boldog, can strengthen the family of your employees, you will change the work that's going on where you are. Hogyha meg tudod változtatni az alkalmazottaknak, ugye befolyásolni a családi életét, akkor az ki fog hatni a munkahelyre. I couldn't think of a better question to be asked. Nem tudnák jobb kérdésre gondolni, because that's the purpose of why we're here today. Mert ezért vagyunk itt ma. Is to talk about how we treat people in the workplace. Hogy azért vagyunk itt, hogy beszéljünk arról, hogy kezeljük az embereket a munkahelyen. How do we handle business issues? Hogy hogyan foglalkozunk a felmerülő problémákkal. From a Christian biblical standpoint. Keresztény bibliai szempontból. Matthew 5:16 says, Máté 5:16 azt mondja, let your light so shine before men, úgy fényledjék a ti világosságotok az emberek előtt, that they may see your good works, hogy látván a ti jó cselekedeteiteket, and give glory to your God in heaven. Dicsőítsék a ti mennyei atyátokat. So that's what I try to do every day to help connect people with Christ. Ezért van az, hogy én szeretném az embereket Krisztushoz vezetni. Because I want to reflect the light that he shines onto me and reflect it onto other people. Mert szeretném azt a világosságot, amit ő nekem adott, hogy tovább reflektáljam, tovább küldjem másoknak. The sun shines light on the moon. A nap süt a holdra, világít. The moon doesn't generate light. A holdnak nincs fénye. It reflects light onto us at night. De visszaveri a napnak a fényét éjszaka ránk. And that's the image I want to keep in my mind as a Christian business person. És keresztény vállalkozóként mindig erre a képre gondolok. I want to reflect God's light back out to my employees. Szeretném sugározni az Isten fényét vissza az én alkalmazottaimhoz. So to answer the question, it's not one single thing that we do. Tehát a kérdésre válaszolva elmondhatom, hogy nincs egyetlen egy dolog csak, amit teszünk. Is as Floyd shared, we care. Hanem ahogy Floyd mondja, odafigyelünk és törődünk. Let me just be plain. Hadd legyen világos, amit mondok. As tough as some people are to love, as difficult as it is for some people to be loved. Egyes embereket nagyon nehéz szeretni. I have to love them anyway. De akkor is szeretnem kell. I better because I have to work with them. Nincs más kiút, mert velük kell dolgozzak. And we need workers. Munkásokra van szükségünk. So it's loving. Another word that we'll talk about today is trust. They need to trust me.
Tehát az egyik szó a szeretet, a másik pedig a bizalom, amiről ma fogunk beszélni. And other things that we'll talk about today. Erről fogunk még ma beszélni. Any other questions? Más kérdés? Tehát nekem a kérdésem az lenne akkor az előző gondolatmenet, ami volt, hogy lényegében akkor egy keresztény vállalkozásban a hitelezés, mármint hogy hitelt felvenni, nem annyira támogatott. Biblia erről azt mondja, hogy inkább ne hitelezzünk, vagy egyáltalán. So my question is about borrowing money from the bank. Would you like to say that for a Christian business it is not recommended to borrow money from a bank, or it is forbidden? How you regard this issue of borrowing money? Should you borrow money? Is that what he's saying? Should you or? Is it allowed or is it preferable or not? From a Christian perspective, can you borrow money from a bank? Yeah. I don't know anything in the Bible that tells you not to. Nem látok a Bibliába semmit, ami ezt megtiltaná. But the Bible is plain. De a Biblia világos azzal kapcsolatban, Whether you're in business or you're in your personal life, hogy akár vállalkozásról van szó, akár személyes életről, but particularly a bank, you are a slave to them if you owe them money. a pénz tekintetében, hogyha kölcsönzöl, akkor annak a rabszolgája vagy, akitől kölcsön kértél. Because they set restrictions. Azért, mert feltételekhez kötik. Your business has to attain certain ratios. A vállalkozásban bizonyos növekedési ráta kell legyen, And you have to make payments on time. Időbe vissza kell fizessed a részleteket, If not, they have your business as collateral. ha nem, akkor a vállalkozás bánja meg. And the bank will come for their collateral. És a bank majd gondoskodik arról, hogy amikor a jelzálogot majd megoldja. Igen, erről van szó, a jelzálogról. That was a good question. Thank you. Jó ez a kérdés. Más kérdése van? Just one thing I want to say. It also matters what bank you borrow from. Amit még hozzá lehet ezt tenni, attól is függ, hogy milyen banktól kölcsönzöl. And why you borrow. But the main thing is you have to be careful who they're a partner. So you have to be careful who you partner with. Mert a bank valójában partnereddé válik, és vigyáznod kell arra azzal, hogy kivel leszel partneri kapcsolatban. Például. So we find ourselves in a situation where we can't help it, but we need to borrow money, because if you want to develop something, you don't have the necessary resources, and you just can't help it. You need to borrow. Yes, I agree with that statement. Egyetértek ezzel. Anytime we borrow money, Mindig, amikor kölcsönzünk, whether in business or personal life, akár a vállalkozás területén, vagy a személyes életünkben, we are making a presumption egy feltételezést teszünk, that we will have future income. hogy a jövőben megfelelő jövedelmünk lesz. There is no guarantee of future income. Azonban nincs garancia a jövőbeni jövedelemre, bevételre. So we can borrow money and be successful, Vehetünk kölcsönt, és lehetünk sikeresek, and grow our business, és növekedhet a vállalkozásunk, which God has allowed us to do. amit Isten nekünk is megengedett. But sometimes I get very anxious De időnként nagyon izgulok,
when I think about how much we borrowed, hogy milyen sokat kölcsönzünk, on the assumption we would have future income. arra a feltételezésre, hogy lesz jövőbeni jövedelmünk. In 2008-2011, 2008-2011 között America went through what's called the Great Recession. Amerika egy ilyen nagy gazdasági visszaesés tapasztalt meg. The most challenging financial time in my lifetime. Az életemben ez volt a legnagyobb kihívás a financiális területen. I witnessed the bank coming and calling in people's loans. Láttam azt, hogy a bank szólt azoknak, akiknek kölcsönzött, hogy adják vissza a kölcsönt. I had many friends who went out of business Sok barátom volt, aki be kellett zárja vállalkozását. because the bank would say, "We're no longer going to loan money to your industry." Mert a bank azt mondta, hogy erre nem fogunk többet kölcsönözni. We were fortunate it was not our industry. Mi szerencsések voltunk, hogy nem a mi iparágunkról volt szó. But it was many home builders and home builders suppliers. De nagyon sokan voltak olyanok, akik az építkezésbe dolgoztak, Anybody who owned property. vagy földtulajdonuk volt, vagy háztulajdonuk. Nobody could see the Great Recession coming. Senki nem láthatta előre ezt a gazdasági visszaesést. But biblically, if we borrow money, we become slaves to whoever we borrow it from. Tehát a Biblia szerint szolgái leszünk annak, akitől kölcsönzünk. And we'll talk about having a good relationship with your banker. Ezért beszéltem arról, hogy legyen jó kapcsolatod a bankkal. I want to put it on the banker side, Most nézzük meg a bank oldaláról a kérdést. that when you go to borrow money, Amikor elmész, hogy kölcsön kérj, you borrow it with a plan, akkor egy tervvel, a real understanding of what you're going to do with what's been given you. és ez a terv valójában arról szól, hogy tudod, mit teszel azzal, amit kaptál, amit van. Because no matter what, how much they charge you in interest, Mert attól függetlenül, hogy milyen a kamat, you have asked that bank to trust you. azt kéred a banktól, hogy bízzon benned. And that bank is extended trust. És ez a bank valójában kiterjeszti a bizalmát feléd. Are you being serious with the trust that has been entrusted to you? Akkor az a kérdés, hogy komolyan veszed-e azt a bizalmat, amit a bank helyez beléd? Because if you borrow without a real plan or way to see how we're going to get this paid, Mert ha kölcsönzöl, és nincsen egy reális terved arra nézve, hogy fogod ezt visszafizetni, and are you prepared for the sacrifices to pay it back? és hogy kész vagy-e arra az áldozatra, ami azzal jár, hogy visszafizesd, then you have to ask those questions. Those are biblical Christian questions of honesty and integrity. és ugye ha erre kényszerülsz, hogy kölcsön kérj, akkor ezeket a kérdéseket fel kell tegyed, mert ezek a te keresztény életedhez, integritásodhoz tartozik. And understanding the relationship you have with someone. Mert ez hozzá tartozik ahhoz, hogy érted, hogy másokkal milyen kapcsolatban vagy. I just want us to see the whole picture, Tehát szerettem volna, ha látnátok a teljes képet, because I think that governs how we borrow. mert ez befolyásolja azt, hogy hogyan kölcsönzünk. So I think it's two things. Két dologról van szó. Have a good plan. Legyen egy jó terved. The bank will probably want to see it. A bank lehet, hogy ezt nem fogja részletesen látni. How do you plan to take their money and use it and pay them back? Hogyan fogod a pénzüket felhasználni és visszaadni. And never do that unless you pray.
És ne tedd soha ezt anélkül, hogy imádkoznál. And ask God to lead you in it. És hogy kérd meg az Urat, vagy kérdezd meg az Urat, hogy Say, God, give me a direction. Should I do this and borrow money, or should I not? Hogy az Úr vezessen téged abba, hogy valóban kell-e most kölcsön kérjél, vagy nem. There was a point in my life I didn't pay that much attention to how much money we borrowed. Volt egy idő az életemben, amikor nem nagyon figyeltem arra, hogy mennyit veszek kölcsönt, mennyit kölcsönzök, veszek fel kölcsönt. God did not wake me up about money and debt until the Great Recession. Isten nem ébresztett fel erre a gondolatra, majd csak a gazdasági válság idején. Our company was paying $60,000 a month in interest. A cégünk $60,000 fizetett kamatként havonta. Being very honest with you, Nagyon őszinte leszek. 1 to 2 years before that, 1 vagy 2 évvel azelőtt I had made 2 big commitments in my life. volt 2 nagy elhatározásom az életbe. 2 new commitments. 2 új elhatározás. I built a second home Egy második otthont építettem, on a beautiful lake in South Carolina. egy szép tó partján, Dél-Karolinába, I borrowed that money. és kölcsön kértem ezt a pénzt. The second big thing that I did, Második nagy döntés, ami volt, I made a commitment to partner with Floyd. hogy Floyd-dal partneri kapcsolatra fogok lépni. To build an orphanage in Tanzania. Hogy Tanzániába építeni fogunk egy árvaházat. I borrowed all that money. Kölcsön vettem ezt a pénzt. Two very unwise things to do with the amount of money I owed already. $2 millió volt ez az összeg, amit már azzal együtt, ami már korábban tartoztam. Now everything turned out okay. Minden jól kijöhetett volna. And the only way that I can say that it did És az egyetlen dolog, ami miatt úgy látom, hogy ez jól sikerült, because I spent time in praying before I did it. az azért volt, mert nagyon sok időt töltöttem imában, mielőtt ezt a lépést meghoztam volna. But when the Great Recession came, De amikor eljött a gazdasági válság, or really in 2007, right before it hit, valójában már 2007-ben, mielőtt ez beállt volna, God began to speak to me, giving me thoughts Isten olyan gondolatokat adott nekem, that I needed to get out of debt. hogy ki kell lépjek valahogy ezekből a tartozásokból. We had a piece of property that I sold. Volt egy tulajdonunk valahol, amit eladtam. We enjoyed that property very much. Nagyon szerettük azt a helyet. But I sold it and I paid off a lot of debts. De eladtam, és a tartozásomnak nagy részét visszafizettem. Not all of them, Nem teljesen, but I believe God was speaking to me that I was overextended. de úgy gondolom, hogy Isten szólt hozzám, hogy túl nagyra nyújtózkodtam. And so now at my age, I'm 66. Az én koromban 66 éves vagyok. Since about the past 5 years, Az elmúlt 5 évben I have tried to sell a lot of things I have accumulated. próbáltam eladni nagyon sok olyan dolgot, amit az idők folyamán gyűjtöttem. You see, when we're younger, we want to do things. Amikor fiatalok vagyunk, akkor szeretünk megvalósítani dolgokat. We want to have families, Van családunk, buy cars, autót akarunk venni, buy a second home.
Vegyünk egy másik házat. buy a boat, Vegyünk egy csónakot. have a lot of things. Ez a csomó dolog, hogy legyen nekünk. But the older I get and the older I got, És ahogy idősödtem és idősebb lettem, I realized that I was becoming entangled. azt vettem észre, hogy ezek a dolgok megkötöznek engem. And I was worried about stuff God had given me, Hogy kezdtem aggodalmaskodni azokkal kapcsolatban, amiket Isten nekem adott. or that I had acquired. Vagy mondjam másképpen, hogy amit én megszereztem. So my wife and I have been selling a lot of things. És a feleségemmel úgy döntöttünk, hogy sok dolgot eladunk. We don't want to acquire things. Mi most már nem akarjuk, hogy gyűjtsünk dolgokat. I think a lot of it has to do with my age. Ez gondolom az én korommal is kapcsolatos. I went to a conference on the joy of generosity. Elmentem egyszer egy konferenciára, aminek az volt a témája, hogy a jószívűség, vagy az adakozásnak az öröme. And I heard of amazing stories about couples giving up their very lives and possessions to help other people. És nagyon sok történetet hallottam arról, hogy házaspárok hogyan adják el dolgaikat, és adják oda másoknak. Now, none of those stories had a person giving up everything. Ezekben a történetekben egyik esetben sem adtak el mindent. But they weren't focused on accumulating things like I was. De azt vettem észre, hogy ezek arra összpontosítottak, hogy gyűjtsenek maguknak dolgokat. They learned earlier in life about giving away and being a blessing. De megtanulták azt az életük elején, hogy milyen áldás van abban, hogy odaadjad azt, amit van. But I do believe Hiszem azt, that God gives certain people the ability to make money. hogy Isten ad egyeseknek olyan képességet, hogy pénzt gyűjtsenek, pénzt szerezzenek. Some probably here are very successful because God gave you that ability. Lehet, hogy egyesek közületek nagyon sikeresek, mert Isten adta nektek ezt a képességet. But God's made me realize that whatever ability He's given me, De Isten rádöbbentett engem arra, hogy mindent, amit ő adott nekem, beyond taking care of my immediate family, azon kívül, hogy a családomra gondoskodjak, I can help other people. ezekkel tudok segíteni másokon. I can help our employees Tudom segíteni az with their alkalmazottaknak. problems. Vannak problémáik. I try to view employees are not working for me, Azt szeretném elérni, hogy a munkásaim ne nekem dolgozzanak, but I'm there to serve them. hanem hogy én azért vagyok ott, hogy Now, they have én to- szolgáljak nekik. They have to work and be productive or they won't be around. Persze, hogy kell dolgozzanak a cégnél, But they don't work for me. de úgy nézem, hogy ők nem értem dolgoznak, Ultimately, we all work for God. hanem végeredményben mindnyájan Istenért dolgozunk. But I can serve and care for them. De én, mint vállalkozó, tudok feléjük szolgálni, és tudok gondoskodni róluk. Even those that are hard to love. Még azok felé is, akiket nehéz szeretni. Kérdés? Okay, now I want to transition and I want to talk about the power of relationships. A következőkben szeretnék beszélni a kapcsolatoknak az erejéről. Az is én vagyok? Just to check. I'm not. Power of relationships. Ez Barna coming. You are staying. We are changing. Power of relationships. Yes. Yes. So we've talked about employees, we've talked about bankers. Hát beszélgettünk eddig az alkalmazottakról, a bankokról. We hadn't talked about lawyers yet.
Lawyers. Még nem beszéltünk az ügyvédekről. We won't talk about lawyers. Hát majd fogunk róluk is beszélni. We have any lawyers here? Vannak ügyvédek közöttünk? We're blessed. Áldottak vagyunk. No, I love lawyers. Én persze tisztelem őket is. Let's talk about relationships with these different people groups. De hadd beszéljünk egy kicsit a kapcsolatainkról a különböző emberekkel. Everything's about relationships. Minden a kapcsolatokról szól. And the Bible's very clear that we are to love God and love people. A Biblia már az első lapjain beszél arról, hogy nekünk szeretnünk kell Istent és az embereket. You can't read the Bible and not think about relationships. Nem olvashatod úgy a Bibliát, hogy ne gondolj a kapcsolatokra. We see in the Bible, Old Testament, cruel leaders and didn't treat people right. Látunk az Ószövetségben vezetőket, akik nagyon jól bántak a kapcsolataik az emberekkel. And we can think about Jesus, who invested 3 years of his life in 12 men. Aztán látjuk az Új Szövetségben az Úr Jézus több mint 3 évet investált az ő tanítványaiba. Loving them all equally over, even though one would betray him. Egyformán szerette őket, tudva azt, hogy az egyik áruló közöttük. The Bible's all about relationships. Tehát a Biblia a kapcsolatokról beszél. When a lawyer, an expert of the law, asked Jesus, Amikor az egyik törvénytudó Jézushoz ment, what was the most important command, és megkérdezte, hogy mi a legfontosabb a parancsolatok közül, Jesus said, Jézus azt válaszolta, to love the Lord your God with all your heart, soul, and all your mind. szeresd az Urat a teljes szívedből, teljes lelkedből, teljes elmédből. And the second is to love your neighbor as yourself. A második pedig az, hogy szeresd és tiszteljed a te embertársaidat, felebarátodat. So both those commands are about relationships. Mind a kettő lényegében a kapcsolatokról szól. And a business person should understand the importance of relationships. És egy vállalkozónak nagyon fontos megértenie, hogy mennyire fontosak a kapcsolatai. All of life comes down to loving God and loving others. Tehát az élet egyszerűen redukálódik erre. Szeresd Istent, szeresd az embertársaid. Before Jesus left his disciples, Mielőtt az Úr Jézus elment a tanítványai közül, he gave them a new command. új parancsot adott nekik. He said, so now I am giving you a new command. És úgy vált el tőlük, most egy új parancsolatot adok nektek. Love each other. Szeressétek egymást. Those are the words of Jesus. Ezek az Úr Jézus szavai. Love each other. Szeressétek egymást. Love your employees. Szeresd az alkalmazottaid. Love your lawyers. Szeresd az ügyvédeidet. Love your customers. Szeresd az ügyfeleidet. Love those you buy from. Szeresd azokat, akik vásárolnak tőled. Love others. Szeress mindenkit más. He said, just as I have loved you, love others. Sőt, azt is mondta, hogy ahogyan én szerettelek titeket, ti is úgy szeressétek egymást. Your love for one another will prove to the world És ahogyan ti szeretni fogjátok egymást, ez a bizonyíték ebben a világban, that you are my disciples. arra, hogy ti az én tanítványaim vagytok. You are mine. Az enyém vagytok. People will know that you are mine by the way you love other people. És erről ismerik fel, hogy az enyém vagytok, ahogyan őket szeretni fogjátok. You might say, what is love? És kérdezheted, de hát mi a szeretet? I give people a job, is that's enough? Munkát adtam nekik, nem elég? I smile at them once in a while, that's enough. Hát én meg is fizetem őket, és ez nem elég. But we don't have time for this teaching today. Most erre nincs időnk, hogy beszéljünk erről a témáról. You want to know what love is, look at 1 Corinthians chapter 13. Ha szeretnétek behatóbban megismerni, hogy mi a szeretet, akkor olvassátok az 1 Korintus 13-at. In America, we have what we call a employee policy manual. Amerikában van egy dokumentum, amit úgy hívunk, hogy az alkalmazottnak alapelvei.
It has all these policies and procedures and how you do things. És ebben le vannak írva az alapelvek, ahogyan milyen a kapcsolatuk, hogyan működik, mi az, ami megvédi az alkalmazottakat. How you are to treat people. Hogyan bánsz az emberekkel. The words you are to use Milyen szavakat használsz, and not use. és miért nem használsz. You are not to discriminate. Nem szabad különbséget tenni az emberek között. I don't like employee manuals. Én nem szeretem ezeket a kézikönyveket. I heard a man say one time, Hallottam, valaki azt mondta, who ran one of the biggest banks in America. aki egy nagy bankot vezetett Amerikában. He said the only policy manual you need Azt mondta, hogy az egyetlen tankönyv, vagy amire szükségünk van, in business is 1 Corinthians 13. a vállalkozásodban az 1 Korintus 13. So Jesus was not making a suggestion when he said love one another. Mikor az Úr Jézus erről beszél, akkor nem csak ajánlotta, hogy szeressétek az embereket. Or a new idea or a new possibility. Nem úgy mutatta be, mint egy új lehetőség, He wasn't saying that this is an option. és nem azt mondta, hogy erre van lehetőséged, He says this is a new command that I give you to love one another. hanem azt mondta, hogy ez egy új parancsolat, hogy szeressétek egymást. Love is the key ingredient to building relationships. A szeretet az alapvető hozzávaló abban, hogy jó kapcsolatokat építsünk ki. Whether in your company or community, Akár a közösségre vonatkozik, akár a vállalkozásra. our country, or cultures around the world. Vagy egy országra, népre, kultúrára, ha gondolunk. I have discovered that every person wants and needs to be loved. Rájöttem arra, hogy minden embernek alapvető szükséglete, hogy őt szeressék. I've been a few places in the world, but not everywhere. Sokfele jártam a világban, igaz, nem mindenhol. I've gone a lot of places with Floyd Parker. Együtt utaztam Floyd testvérrel. If it wasn't for Floyd, I'd still be back in my hometown. Ha Floyd nem jött volna az életembe, én még most is otthon pihennék a But Floyd lakásomban. invited me to go. De aztán Floyd jött, és magával ragadott a lendületével. God led me to say yes. És Isten megengedte, hogy néha igent mondjak. But these places we've went, I've noticed something. De ahogyan utaztam különböző kultúrákban, tanultam valamit. I noticed that I have never met a person that did not want to be cared for. Hogy nem találkoztam még olyan emberrel, akiről ne kellene gondoskodnia valakinek. Caring is the way we demonstrate love. A gondoskodás által bizonyítjuk be a szeretetünket. Now, I've met some people that I didn't think cared, Találkoztam olyan emberekkel, akikről nem gondoskodtam, but I think we all have a basic need to be cared for. de mindenkinek ott van ez az alapvető szükséglete, hogy róla gondoskodjanak. And it's really no secret in business. És ez nem egy titok az üzleti életben. If you truly display care for your employees, your customers, your vendors, Mert ha igazából törődsz az alkalmazottaiddal, a vásárlóiddal, you will most likely be successful. akkor nem biztos, hogy nagyon sikeres leszel. As a matter of fact, you will probably stand out from the crowd Lehet, hogy te kilógsz majd a sorból. because at least in America, so few do it. Amerikában legalábbis így van, elég sokakkal ez megtörténik. And we love other people also És ha másokat szeretünk, because none of us have gotten to where we are in life without assistance from others. ez azért van, mert az életben sokan nem juthattunk volna el oda, ahová eljutottunk szeretet nélkül. So the reality is that we not only need a right relationship with God, És nem csak azért van szükségünk a helyes kapcsolatra Istennel szemben, we need healthy relationships with one another. hanem arra is szükségünk van, hogy egymással szemben is ilyet ápoljunk. That includes our coworkers. És ebbe beletartoznak a munkatársaink is. More than we need open, trusting, expecting, and non-judgmental friendships.
Szükségünk van befogadó és nem ítélkező kapcsolatokra, baráti kapcsolatokra. to be a powerful entity in our lives. Azért, hogy hatással tudjunk lenni, igazi jó hatással a környezetünkre. Our friends, our co-workers A barátaink, a munkatársaink, offer mutual support and encouragement. ők biztosítanak nekünk kölcsönös támogatást és bátorítást. And I'll share with you how I've received support and encouragement from some of our employees. És el tudnám mondani nektek, hogy hogyan hatott ez kölcsönösen, ők is hogyan gondoskodtak rólam. We also need friends and coworkers to share with us our blind spots. Azért is szükségünk van a jó baráti kapcsolatra, hogy fel tudjuk fedezni a mi, hát jó, de a magyarul úgy van, hogy a mi nehézség, problémáinkra rá tudjanak mutatni. There are characteristics about ourselves that we don't see. Mert ők megláthatnak olyan tulajdonságokat bennünk, amelyeket mi nem veszünk észre. The most I have ever learned about myself Amit én megtanultam magamról, have come from the comments of other people. az inkább a mások kommentjeiből jöttem rá. So if we love people, we want to welcome comments about ourselves. És ha szeretjük az embertársainkat, akkor tanulunk az ő megjegyzéseikből. And so this is biblical. És ez egy biblikus dolog. Solomon wrote, as iron sharpens iron, so a friend sharpens a friend. Salamon arról beszél, hogy vas élesíti a vasat, és a barát élesíti, vagy élezi a barátot. Proverbs 27:17. A példabeszédek 27:17-ben olvassuk ezt. Solomon knew that a good friend could sharpen another friend. Salamon megtapasztalta azt, hogy egy barát hogyan tudja kiélezni a másik barátot. Relationships would result in better lives. Mert ez a kapcsolat hozzásegít ahhoz, hogy jobb minőségű életet éljünk. Solomon also wrote that friends, co-workers correct one another. Azt is tudta Salamon, hogy a barátok és munkatársak kijavítják egymást. In Proverbs 27:6, Ahogyan a példabeszédek 27:6-ban olvassuk, he says, wounds from a sincere friend a barát által okozott seb are better than many kisses from an enemy. sokkal jobb, mint az ellenség csókjai. Most ez egy saját fordítás. We need to surround ourselves with people who will tell us the truth. Olyan emberekkel vegyük körül magunkat, akik őszinték és megmondják az igazat. As our company began to grow and I began to hire a leadership team, Ahogyan növekedett a cégem, akkor létrehoztam egy vezetői csoportot. they have reminded me what I told them were the qualifications early on. Ők mindig emlékeztettek arra, hogy én magam hogyan fogalmaztam meg az elvárásaimat. I said, don't ever tell me what you think I want to hear. És azt mondtam nekik, soha ne azt mondjátok el, amit én szeretnék hallani. You tell me what you think, what's your best judgment. Azt mondjátok el, amiről hiszitek, hogy a legjobb ítélet vagy döntés azzal kapcsolatban. And since I work with my wife, És mivel a feleségem is benne van a vállalkozásban, don't you run around with my wife. vigyázzatok a feleségemre. Those were the two rules. Ez a második szabály. I like to read books. Én szeretek könyveket olvasni. I read a book by Dale Carnegie one time. Olvastam Dale Carnegie-nek az egyik könyvét. It's one of my top 5 books other than the Bible. A Biblia mellett oda tartozik az 5 kiválasztott könyveim közé, amiket nagyon szeretek. It's called How to Win Friends and Influence People. Arról az a címe, hogy hogyan nyer meg barátokat, és hogyan hass az emberekre, hogy hogyan befolyásol embereket. He said this in the book. A következőt mondja a könyvében. In order to make friends, Ahhoz, hogy barátokra lej, one must be a friend. ahhoz barátnak kell lenned.
As I think about not being in the workplace because of my age, És ahogyan a munkahelyemre gondolok, most már, ahogy telik az idő, I think about having friends outside of work. arra gondolok, hogy barátokra van szükségem a munkaköröm kívül is. And to do so, I must be a friend. És ahhoz, hogy ezt megvalósítsam, előbb nekem kell barátnak lennem. This requires me being generally interested in the lives of other people. Ez feltételezi azt, hogy igazából érdeklődöm az embertársaim élete felől. Sometimes it speaks to me not just doing what I want to do. Thank you. Néha nem csak... Sometimes I have to set aside my own agenda. De néha az én terveimet félre kell tennem, I have to focus on other people and listen to them. azért, hogy tudjak másokra is koncentrálni, mások szükségleteire. Doing so can get messy. Doing so can be difficult. Ha ezt teszed, akkor néha nehézségbe ütközöl. Because when you care about somebody else, Mert amikor elkezdesz törődni mással, when you work hard to be a friend, és ezen keményen dolgozol, hogy ilyen baráti kapcsolatot építs, what does that always come with? akkor mi a velejárója ennek? It comes with friends sharing problems with friends. Hát azt vonja maga után, hogy a barátok megosszák a problémáikat veled. How does that relate to business? Na most, hogy kapcsolódik ez az üzleti élethez? Friends sharing problems with business owners. Barátok megosszák a problémáikat a vállalkozásban. Friends sharing problems, employees, their problems with each other. Aztán barátok megosszák a munkatársak közötti feszültségeket, problémákat. So friendships come with a cost. Tehát a barátságnak, az igazi barátságnak ára van. But we want some friends to be closer than a brother. De azt mondja a Biblia, hogy a barát sokszor közelebbi kapcsolatban van, mint a testvér. Probably the deepest friendships you have in your life, you've shared problems with each other. Valószínű, hogy most az életedben a legjobb barátodra, vagy barátaidra gondolsz, akkor a problémákra is gondolsz, amiket megosztottatok. There are many other qualities to building healthy relationships. Sok más jó tulajdonságai vannak az igazi barátságnak, But the main requirements are found in the two greatest commands. de a két alapvető dolog, ami ebbe tartozik, benne van abban a két parancsolatban. Loving God and loving others. Szeresd Istent és szeresd az embertársaidat. Like two sides of a coin. Olyan, mint a pénzérme két oldala. Those two go together and cannot be separated. Ez a kettő együtt halad, és nem lehet külön választani. It's God's design for growing relationships. Istennek a terve az, hogy mi ilyen kapcsolatokat építsünk. It's God's design for having a good culture in business. Istennek benne van a tervében az, hogy a vállalkozásunkban is jó, egészséges kapcsolatokat építsünk, és elvárásokat. I don't believe a good culture in business is possible Én nem hiszem, hogy lehetséges egy jó üzleti kultúrát megvalósítani, unless people care about one another anélkül, hogy ne törődnénk igazán egymással. and that they want to help one another. És igazi segítőkészség nélkül. And that the company wants to help its employees. Mert ha egy cég szeretné segíteni az ő alkalmazottait, I found out it takes a lifetime of practice. ezt arra jöttem rá, hogy egy egész életre való gyakorlatra van szükség ebben. But no rule book is required. De ehhez nincs szükségünk egy kézikönyvre, egy leírásra. What is required is a heart that loves God, De amire igazán szükség van, egy olyan szívre, amelyik szereti az Istent. who helps us to love others. És ő segít arra, hogy szeressük az embertársainkat is. We can have powerful relationships if we love God
and love others. Hogyha mi szeretjük Istent és szeretjük az embertársainkat, akkor nagyon erős baráti kapcsolatokat tudunk kiépíteni. So this includes Christ and family, Ebbe beletartozik a Krisztussal való kapcsolatunk, a családunk, a baráti kapcsolataink, good friends and employees, jó barátok és jó alkalmazottak, church and study groups, beletartozik a gyülekezet, a Biblia tanulmányozási csoport, people in your industry, a people in your business iparágban, field, az iparágban való kapcsolataid, aztán a hasonló profilú cégekkel való kapcsolatot, bankers, a banki kapcsolatok, banki alkalmazottak, lawyers, and other people that you need. más cégvezetők és minden más ember, akivel kapcsolatba lépsz. That will help you in your journey. És ők segítenek neked ebben az útban, ebben az utazásban. So I have some examples, but I would like to see if you have any questions first. Van néhány példám is, amit itt felhozzak, de hadd lássam, hogy vannak-e kérdéseitek. Jönnek a példák. You may start with your So experience. with my banker, Rátérek egy esetre, a kapcsolatom az egyik bankkal. I wanted to know him and his boss. Szerettem volna megismerni őt, ezt a bizonyos beosztottat, és a vezetőjét. We would go to lunch together. Együtt ebédeltünk, We would go to different sports events together. aztán különböző sporteseményeken vettünk részt. I wanted to know his family. Meg akartam ismerni a családját, When he would tell me the name of his wife and children, és amikor elmondta a feleségének a nevét és a gyermekeit, I would write it down. akkor leírtam ezeket. I would know about special events in his life. Mert meg akartam tudni, hogy mi az, ami igazán érdekli őt a munkáján kívül. I wanted to have a personal relationship with him. Mert akartam egy személyes kapcsolatot kiépíteni vele. Now, for two reasons. Két oknál fogva is. One, I wanted to have a good relationship to borrow money. Először is azért, mert jó kapcsolatra volt szükségem ahhoz, hogy kölcsönt kapjak. And another because if he had something happen in his life, A másik pedig az, hogyha valami történik az életében, I might have a chance to share with him maybe something that I had experienced that might help him. akkor nekem lehetőségem lesz arra, hogy segítőkezet nyújtsak, ha hasonló eseten mentem keresztül. So I think it's important to have a personal relationship with your banker. Tehát hiszek abban, hogy jó kapcsolatunk kell legyen a banki alkalmazottakkal is. There's two types of people Van két típusú ember in business. a vállalkozásban. Maybe there's many types, but I'll talk about two. Lehet még vannak mások is, de én most kettőt választottam ki. One is transactional. Az egyik az üzletkötő. I'm dealing with you or you're dealing with me because you need something. Azért léptél velem kapcsolatba, meg én is te veled, mert valamit elvárunk egymástól. I have something you need or you have something I need. Nekem van valami, amire neked szükséged van, és neked van valami, amire nekem van szükségem. And we come together to make a transaction. És leültünk, hogy megkössünk egy alkut, egy szerződést. Happens every day in business. Az élet, ez mindennapos az üzleti életben. The other A másik is relationships. a kapcsolaton alapuló. It's about being relational. Ez azt jelenti, hogy kapcsolatot építünk ki. It's about wanting the best for the other person. A legjobbat kívánom a partneremnek az életében. Whether they do business with me or not.
akár fogunk üzletet kötni, akár nem. Now, it took me a while to get to this point. Elég sok időre volt szükségem ahhoz, hogy eljussak eddig a pontig. Because my tendency is to be transactional. Azért, mert az első, amihez folyamodunk mindig, az ilyen szerződés alapú kapcsolat. I have this product, Nekem van valami, I have this price, és itt van ennek az ára, and I have this service. és itt van ez a szolgáltatás. Either you want it or you don't. Ha szükséged van rá, vagy nem, Transactional. akkor is el akarom adni. But if I'm relational, De hogyha a kapcsolaton alapszik, I want to get to know that person. akkor valamit szeretnék adni ennek az embernek. So what is going on? How are you today? Hogy vagy? Mi történik veled? Because as Floyd said, everybody comes to work with some kind of issue. Ahogyan az előbb Floyd is elmondta, mindenki otthonról jön valami gonddal munkába. And I have found out that when a customer is very rude with me, És rájöttem, hogy amikor az egyik ügyfelem nagyon durván beszél velem, it has nothing to do with me. akkor legtöbb esetben nem velem van baja. But if I can talk enough to that person and ask enough questions, De hogyha szóba állunk, és ki tudja beszélni a problémáját, they will usually share a little bit about what's going on in their life. a legtöbben valami részletet elmondanak a magánéletükből. And that has a lot to do with how they're treating me. És rájöttem, hogy ez befolyásolja azt, ahogyan velem bánik. But usually once you build that relationship, there's very few events like that. Amikor kiépítünk kapcsolatokat, akkor meg tudjuk előzni az ilyen konfliktusokat, a kirohanásokat. I talked about my leadership team. Beszéltem az előbb a vezetői csoportomról. And so if I want to have a culture of caring, Ha szeretnék kialakítani egy ilyen gondoskodó kapcsolatrendszert, they have to know that I care about them akkor meg kell tudniuk azt, hogy én törődök velük igazából. and care about their families. A családjaikkal is törődöm. They know I have to be genuine. És őszinték kell lennünk. I have to be trustworthy. És bizalomgerjesztő kell legyen a hozzáállásom. Whatever I tell them I'm going to do, Bármit ígérek nekik, I try to be sure to do it. én igyekszem meg is valósítani azt. Because number one, I want them to trust me. Azért, mert nekem az első számú dolog, hogy bízzanak bennem. If they don't trust me, they will not follow me. Mert ha nem bíznak bennem, akkor nem fognak követni engem. I think about a coach. Ha egy edzőre gondolok, What makes a successful sports coach? Mitől lesz valaki egy sikeres sportedző? What makes a player want to follow a coach? Mi készteti a játékost arra, hogy kövesse az edzőnek az utasításait? Because they know that a coach wants what's best for them. Azért, mert tudja azt, hogy az edző tudja, hogy mi a legjobb az ő számára. If the coach can coach them up in the right way, Ha az edző jól felkészíti őt, to tell them how they can be better, akkor megmondja, hogy hogyan fog jobb eredményt elérni, they know he has their best interest at heart, és tudja azt, hogy igazán érdeklődik iránta. most players will run through a wall for a coach. A legtöbb játékos még a falon is átugrik az edzőért. So that's what we need to be in business. Ezért fontos ezt alkalmaznunk az üzleti életben. We need to be good coaches Hogy jó edzők legyünk, and coach people up. és úgy készítsük fel az embereket. So I meet with my leadership team individually. Ezért találkozni szoktam a vezetői csoport tagjaival egyenként, And you can say we have coaching sessions. és úgy szoktam mondani, hogy vannak ilyen felkészítő coaching alkalmaink. I want to know what's on their mind. Szeretném megismerni a gondolataikat, What is something I can help you with? hogyan segíthetnék rajtuk, How can I come alongside you to accomplish what you're trying to do?
hogyan állhatok melléd abban, hogy meg tudj valósítani valamit az életedben. And then I might say, oh, by the way, and I might give them some kind of corrective action plan. És néha vannak javaslataim arra, hogy hogyan tudja kijavítani, vagy korrigálni az elképzeléseit. It makes it a lot easier when we have a relationship. És ez sokkal könnyebb megvalósítani, ha van egy jó kapcsolatunk kiépítve. How many here are in a family business? Raise your hand. Hányan vagytok családosak? A családi vállalkozásban szól. Okay, I see a few hands raised. Tehát ha felemelted a kezed, We work with family. We work with other family members. Tehát együtt dolgozunk családtagokkal, ez azt jelenti, hogy családi vállalkozás. We want to have a good business relationship with our family members. Ez azt jelenti, hogy a család tagjainkkal is egészséges vállalkozói kapcsolatot kell kiépítsünk. We want to have a good personal relationship with our family members. Ugyanakkor jó személyes kapcsolatunk is kell legyen. And when family members have different positions in the company, Mert amikor a családtagok különböző pozíciókat töltenek be a vállalkozásban, there can be differences of opinion. akkor megtörténik, hogy különböző nézeteink vannak. Can be differences of how they think about people in the company. És különböző nézeteik vannak arról, hogy hogyan bánjunk bizonyos alkalmazottakkal. So we need to have a good understanding of relationships with our family in business. Ezért helyesen kell értelmezzük a családi kapcsolatot és az üzleti kapcsolatot. Now when you're talking about issues at work, És amikor üzleti vagy vállalkozói kérdésekről beszélgetünk, in the office, az irodában, it's pretty clear about how you should think based on your position. akkor nagyon világosnak kell lenni az, hogy a pozíciódnak megfelelően milyen döntést hozol, vagy milyen javaslatod van. But when you're at home, it's unclear. De amikor hazamegyünk, Like if somebody's talking to you about something that you are responsible for at work, például ha valami felelősséged van a munkáddal kapcsolatosan, a vállalkozásban, you can take it personally. akkor veheted személyesen magadra. Especially if you're responsible for what they're talking about. Különösen, hogyha te vagy a felelőse annak a bizonyos döntésnek. So I work with a daughter, a son-in-law, and my wife. Úgyhogy együtt dolgozom az egyik lányommal, vejemmel és feleségemmel. So for us to have good relationships És hogy jó kapcsolatunk legyen, outside the office, az irodán kívül is, we have to make it clear when we bring up a problem about work. világossá kell tennünk, hogy amikor céges ügyekben döntünk, And here's what I'll ask them. akkor azt szoktam kérdezni. Are you talking to me as my wife, daughter, and son-in-law? Most úgy beszélsz hozzám, mint a feleségem, lányom vagy vejem, Or are you talking to me as president? vagy úgy beszélsz hozzám, mint az elnökhöz. Because I may react different ways depending on which one it is. Mert megtörténhet, hogy különféle reakcióim lesznek. But they used to say, Dad, you get very defensive when we talk about a problem at work. Azt mondja, apa, nagyon védekező vagy, amikor ilyen ügyekről beszélgetünk. Why are you so defensive? Hát miért mondod ezt nekem? I had to think about that. És el kellett gondolkodnom ezen. So, oh, I'm responsible. És azt mondtam, de én vagyok a felelős a döntésnek. They're talking about something that I should have made right. Olyanról beszélnek, amiben én helyesen kellett döntsek. I took it personal. De mégis személyesen vettem magamra. But because we have good relationships, De mivel egészséges kapcsolataink vannak, I also said, are you talking to me as the president or as a family member? ezért különbséget szoktam tenni, és megkérdem, most úgy beszélsz hozzá, mint a cég vezetőjével, vagy úgy, mint a családom tagjával. For the guys in the room, for the A gentlemen in the room, the men in the room. itt a férfiakkal ebben a teremben, Many times when the woman is talking to you and to me, ha hozzátok beszélek, akkor néha, amikor a nők szólnak, they don't want anything from us except one thing. nem kérnek sokat tőlünk, csak egyet.
to listen. hogy hallgassuk meg őket. They just want us to listen. Ők azt szeretnék, hogy meghalljuk őket. They don't want us to fix their problem. Nem akarnak kijavítani minket. To listen. Ők arra kíváncsiak, hogy meghallgatjuk őket, vagy nem. So what if we took that into all of our relationships? Mi lenne, ha ezt alkalmazni tudnánk a kapcsolatainkban? That we're not thinking about how to tell somebody to solve their problem. Akkor nem vennénk nehezen azt, hogyha segítenének a megoldásokban. But we learn to listen generously. De meg kell tanulnunk azt, hogy hallgassunk, figyeljünk oda igazából. And just maybe ask a few questions. Lehet néha csak kérdéseket akarnak feltenni. Just listen. És hallgass meg őket. És ha nő a főnök? And So- when the woman is the boss? I tell my wife what mine is mine Azt mondom a feleségemnek, ami az enyém, and what's hers is mine. és ami az övé, az is az enyém. She just shakes her head. Ilyenkor csak rázza a fejét. Valamit It's nem. really all God's. Azt mondja, minden az Istené. I didn't bring anything out with me, and I won't take anything when I leave. Nem hoztam magammal semmit a világba, és nem is fogok semmit magammal vinni. As a matter of fact, Valójában we are stewards of what God's given us. mi csak sáfárai vagyunk mindannak a kincsnek, amit Isten ránk bíz. We take what God's given, Átvesszük Istentől, amit tőle kapunk, we try to be a good steward. megpróbálunk jól gazdálkodni vele, I try to multiply what He's given, megpróbálom megsokszorozni azt, amit nekem adott, and then spread it around to my employees and others. aztán szétosztani az alkalmazottaim és más emberek között. Now, God's given me a nice place to live. Isten adott egy nagyon szép otthont, ahol lakjak, He's allowed me to go on holidays. megengedi, hogy szép szabadságra menjek, szabadságoljak. He's given me a reasonable amount financially. He's given me a reasonable amount. Eléggé jó fizetésem van, So I'm not saying anything against that. Én azt I'm mondom. not saying anything against that. De ez nem szólok ezek ellen most. But we keep in mind we are to help others. De jó, ha magad előtt tartod ezt, amikor segíteni kell másokon. When we think about what all Jesus did for us, Mikor arra gondolsz, hogy mit tett Jézus velünk és értünk, as a matter of fact, I really can't process it all. hadd mondjam el őszintén, nem is tudom mindezt átgondolni. How God the Father had a plan Hogyan volt Istennek az atyának egy terve, to bring His Son into the world to live. hogy az egyszülött fiát elküldje a földre, hogy itt éljen velünk. Who is God to live among us? Ki az az Isten, aki közzénk kijött, hogy itt éljen velünk? Can you imagine Jesus living in our times? Most képzeld el, ha Jézus a mai időben élne velünk. Well, if you read the Old Testament, it was pretty bad when He lived. Hát, olvasva a Bibliát, elég rossz idők voltak akkor, rossz körülmények. But you think about all that Jesus did. He bore the sins for us. És amit ő felvállalt értünk, hogy magára vette a bűneinket. All the sins that I committed, past, present, future. Mindazt, amit az emberek a múltban, a jelenben és a jövőben elkövettek, Suffered a horrific death. és akkor egy nagyon szörnyű halált szenvedett, His blood was shed az ő vére folyt ki, that atoned our sin, my sin. de váltságot fizetett a mi bűneinkért. Gratitude. Everything that Christ has done for us, how can I not be grateful? Hogyan lehetnék én hálás azért, mindazért, amit Jézus, az Isten fia értem tett? And share with others. És ezt megosztotta másokkal. And God just gives me an awesome opportunity through business to do that. És Isten ad nekem egy lehetőséget, hogy valamit ebből megmutassak az alkalmazottaimmal szemben. Anything that I share with others Bármi, amit megosztok másokkal, is because God gave it. azért történhet, mert Isten adott nekem valamit. I didn't do a whole lot.
nem járultam túlzottan hozzá. When God gave me the company, Amikor Isten rám bízta a céget, I had a man that I really respected. volt egy férfi, akit nagyon tiszteltem. And when I told him the story about how God gave me a company, Elmondtam az előbb, hogy Isten hogyan bízta rám a céget, he said, well, you were just at the right place at the right time. akkor azt mondta nekem, tudod, hogy te vagy a megfelelő ember, megfelelő időben, a megfelelő helyen. And when he said that, it hurt me. És amikor ezt elmondta nekem, egy kicsit bántott. I'm thinking, what do you mean? Mire gondolsz te? What do you know about me? Mit tudsz te rólam? I went to school. Én iskolába akartam I menni. studied. Én is I tanultam, got a business degree. és van nekem bizonyítvány, van nekem oklevelem. What do you mean I was at the right place at the right time? És mire gondolsz, mikor azt mondtad, hogy most a jó helyen voltál jó időben? I wasn't angry about it, but it hurt. Nem voltam haragos, de azért bántott. 3 weeks later, 3 héttel később I had that little voice, a thought, whatever you want to call it. ott volt ez a hang bennem, mindig visszhangzott. Said, Kip, you were at the right place at the right time. És ez a hang ismételte, Kip, te a megfelelő ember voltál a megfelelő helyen és időben. But I put you there. De én tettelek oda. Wow, no more hurt. Elmúlott a bántódásom. God really was working things out for the good. Mert valóban Isten alakította úgy a körülményeket, és ebből jót hozott ki. In those years that I wanted to leave the company, I didn't know that God was teaching me perseverance. És nem tudtam, hogy amikor olyan nehéz idők jönnek a cégben, hogy Isten engem a kitartásra nevel ezek által. But so much about what God's done in our lives come when we look back over our lives. De amikor visszatekintünk az életünk folyására, akkor megláthatjuk, hogy Isten mind a javunkra alakította ezeket. That God's brought about where we are in our lives today because of His goodness. Isten gondoskodása folytán kerültem a megfelelő időben, a megfelelő helyre. God uses your gifts, talents, and abilities Isten felhasználja a képességeidet és talentumjaidat, hogy vezess egy ilyen vállalkozást. to be able to do what you do. Hogy képes legyél arra, amit meg kell tenned. But we'll see if we have any questions about relationships. Let God love people. Vannak-e kérdéseitek a kapcsolattal és kapcsolat kiépítéssel? Also, if you disagree, we need to hear from you. Akkor is beszéltek, hogyha nem értetek egyet valamivel. Arról nem beszéltél, hogy nem beszélt, hogy minden alkalmazottja keresztény, megtért ember, vagy pedig nem. Mert ugye könnyű beszélni, könnyű keresztények között kapcsolatot kialakítani, de ugye elég sokan dolgozunk, meg olyan emberekkel dolgozunk, akik nincsenek megtérve. Many of us, we are working with employees who are not real Christians. They don't walk in faith, and it is maybe easier to build relationship with those who trust the Lord and are believers, maybe not necessarily. And how do you handle those people who have no faith and they don't care about God? You go ahead if you want to do that. I got a response. You go ahead. That's a good question because that's really how things are. Ez egy nagyon jó kérdés, mert ez a valóság. When I know somebody is not a believer, Amikor tudomást szerzek arról, hogy valaki nem hívő, I have the choice to write their name down on a list. akkor megvan a lehetőségem, hogy a nevét odaírom egy listára. And it's not a list that I keep on my desk. Ez nem egy olyan lista, amit az asztalomon, az íróasztalomon tartok, It's a list that I keep in my prayer notes.
hanem ez az ima listámra kerül fel ez a név. Because I began to pray for that person. Azért, mert elkezdek imádkozni azért a személyért. And I can see those names and I can call them out in my daily prayers or my weekly prayers to God. És ott vannak ezek a nevek előttem, akikért naponta, napi rendszerességgel vagy hetente imádkozom. I pray that God would remove the darkness that's before them. És imádkozom azért, hogy Isten hozza ki őket abból a sötétségből, ami körülveszi őket. I pray that we might be able to live Christ in front of them. És azért imádkozom, hogy Isten segítsen meg megélni a hitemet ő előtte. I pray that they would come to know Christ. És azért, hogy ők is hitre jussanak. But I try to treat them like people who I know are believers. De megpróbálom úgy bánni velük, I want to care for them. mint akik hívőkké válhatnak, és gondoskodom róluk. But many people I've prayed for over the years És sokan azok közül, akikért imádkoztam az évek során, have made decisions to follow Christ. el is jutottak odáig, hogy döntsenek az Úr mellett. So we tell people when we hire them at our company, És amikor őket felvesszük a céghez, mint munkásokat, because we are talking about Christ in their interview process, mivel mi már az interjúban is beszélgetünk a Krisztus neve feljön a hitünkről, I have said that we try to keep Christ in the center of our company. és elmondom őszintén, hogy a mi cégünkben a Krisztus neve van felmagasztalva, és szeretnénk ezt így tartani. Because I know they're going to talk to chaplains and they're going to hear us pray. Tudom, hogy majd kapcsolatba kerül a lelkésszel, aki majd belátogat, és hallani fogja az imádságokat. And I don't want them to be offended if they come to work with us and hear that. És szeretném azt, hogy ne okozzon ez megütközést benne, amikor majd ezt látni fogja a cégnél. But I'll also say this. De azt is elmondom neki, You don't have to be a Christian to come to work at this company. hogy nem kell hívőnek lenned ahhoz, hogy a cégemnél dolgozz. Because if all of us were Christians, we wouldn't have an opportunity to share with people who weren't. De mivel a cég nagy része, vagy nagyon sokan hívők, lehetőségünk van arra, hogy bemutassuk a hitünket. So usually every year we'll have 2 or 3 or 4 people who will make professions of faith. És tapasztalatom szerint minden évben 2, 3, 4 munkásom is hitre jutott így. So not only do I pray that they would accept Christ, De nem csak azért imádkozom, hogy fogadja el az Urat, I'll pray, God, help me to get along with difficult people. hanem azt is kérem, Uram, segíts meg, hogy együtt tudjuk dolgozni a nehéz emberekkel is. Because it's going to take a lot more of my effort to build a relationship with non-believers than with believers. Mert lehet, hogy nagyobb erőfeszítésbe kerül egészséges kapcsolatot kiépíteni a hitetlen munkatársammal vagy munkásommal. So I pray that God would give me the opportunity to be able to build a relationship with that person. És ezért kérem az Urat, hogy segítsen meg egy nagyon jó kapcsolatot kiépíteni ezzel a munkással. The interesting thing is that Jesus had better relationships with unbelievers than he did with those who were the religious folks of his day. Az élet furcsasága az, hogy Jézus jobban kijött a hitetlenekkel, mint az írástudokkal. I believe it actually challenges us. Én azt hiszem, hogy ez egy kihívás részünkre. The problem is not that they're unbelievers who work for us, but they work for us and we are. We are believers. Azt hiszem, hogy a probléma nem az, hogy nekik, hogy ők számunkra dolgoznak, hanem minket látnak, mint vezetőket, hívő emberekként. I just want to be honest. Hadd legyek őszinte veletek. I grew up in a world kind of business, and then I became a pastor, and I lived in the church world. Hogy az életem első részében egy ilyen bizniszvilágban voltam, vállalkozásban, aztán az Úr elhívott lelki szolgálatban, mondjam, egy ilyen egyházi körülmények közé.
Then I left the church world in a sense. És aztán egy bizonyos értelemben ott hagytam az egyházi életet, And came to the business world again. és visszakerültem újból a vállalkozói szférába. And what I learned És amit megtanultam, is that we have committed a grievous sin. hogy mi egy nagyon szörnyű bűnt követtünk el. We have separated business from church. Mert mi külön választottuk a vállalkozó életet a gyülekezet élettől. There's my business world, Ez a vállalkozás, and there's my church world. ez meg a gyülekezet és az ottani élet. I can live one way in business És a gyülekezetben így élek, and another way on Sunday. és a vállalkozásban meg másképp. But to try to live it so my life is integrated. De megpróbálni úgy élni, hogy az élet integrálódjon mind a kettővel. That's the challenge. Ez az igazi kihívás. You need people who are difficult unbelievers. Szükséged van olyan emberekre, akik, mondjam úgy, nehéz emberek, hitetlen és nehéz természetű emberek. They are the measure of your faith. Mert ők fogják megszabni a hitednek a méretét. I'm just being serious about it. That's very practical. I work with Kip, but I work with other businesses. Tehát én nagyon gyakorlati oldalról közelítem meg ezt a kérdést, dolgoztam Kippel is, meg más vállalkozásokban. Some are led by Christians, Bizonyos vállalkozásokat hívők vezettek, but they are not Christian owned. de nem igazából keresztény tulajdonú. And that's a different kind of world as well. Ez egy megint más világ, But it hasn't hindered the gospel. de néha éppen ez akadályozta meg az evangélium előrehaladását. I believe God wants to use us, Én hiszem azt, hogy Istennek terve van velünk, és használni especially akar. with the most difficult. Különösen az ilyen nehéz természetű emberekkel. In most of the business, included Eastern, És minden vállalkozásban benne az övé is, a Kipé. people aren't involved in church, a majority. A legnagyobb része a gyülekezetbe betagolódott, Then we reach them és ott érjük el őket. because we care, Azért, mert törődtünk velük, because they have incredible problems. azért, mert az ő problémáikban segítettünk, That's one of the reasons they're difficult people to deal with. ezért vannak nehéz emberek, akikkel nekünk kapcsolatba kell lennünk. Because they have problems in their life, they simply don't have the power or the ability or the resources Az élet problémáit to address. magukkal hozzák, és nincs meg hozzá a forrásuk, meg az erejük, hogy szembenézzenek és megoldják ezeket. Or they've given up and they're just trying to survive. Vagy egyszerűen csak feladják, és ilyen túlélő üzemmódba állnak be. And you have something De neked van valamit, they desperately need. amire nagyon nagy szükségük van. You have hope. Van reményed, You actually can care. és tudsz törődni vele, You can invest without thought of return. In úgy them. tudsz segíteni, hogy nem várod vissza a kölcsönt. You can provide somebody they can trust when they haven't had anybody they can trust in life. Ott lehetsz a számára, akiben bízhat, amikor senki másban nem bízhat. I don't even know if Kip knows, but there was one of the most difficult people I've ever worked with was working in one of the areas of his company. Nem tudom, hogy Kip tud-e erről a helyzetről, de az egyik talán legnehezebb esetem éppen az ő cégénél volt. We had a chaplain where he worked, Ott volt egy lelkész ebben a gyárban, and we even have Bibles. Had Bibles that customers, employees, and they weren't cheap Bibles; they were real nice Bibles that they could take and have. és bibliákat osztottunk szét a rendelkezésükre, adtuk nem ilyen olcsókat, hanem igaz, szép bibliákat. He despised it all. És ezeket mind úgy, hogy semmibe vett az egészet. And the only time you got along with him really well was whenever you went to eat.
with him. És amikor igazából jó formában jött ez az ember, a közös étkezések voltak. His chaplains continually said, we can't reach this guy. És a lelkész is folyamatosan azt mondta, hogy ezt az embert mi egyszerűen nem tudjuk meggyőzni. He was hard. Mert egy nagyon megkeményedett ember. He was actually reached because his daughter went to a child's club. Úgy került be a munkahelyre, hogy a lánya egy ilyen gyülekezeti szolgálatba vett részt. And she asked him a question. És a lánya megkérdezte őt. Daddy, who is God? Apa, ki az Isten? And he didn't have an answer. És az apa nem tudott válaszolni erre a kérdésre. You know, when you're a father and your 4 or 5-year-olds ask you a question, you want to give an answer, don't you? Tudod, mikor fiatal apuka vagy, és a 4-5 éves gyereket kérdez, akkor neked választ kell adnod. Because there was a chaplain És mivel ott volt a lelkész, and there was a Bible, és volt Biblia, he came to work. jött dolgozni, The next day, következő nap he found the chaplain. Megtalálta a lelkészt. He said, I need to tell my daughter who God is. A lányomnak válaszolnom kell, hogy kicsoda Isten. I need a quick, simple answer. Kérlek, adj egy gyors, rövid választ erre. Basically, I don't want any of this Jesus stuff. I just want to know who God is. Nem akarom ezt a Jézus dolgot itten, hogy nekem végig magyaráz. Mondd el röviden, kicsoda Isten. So the chaplain gave him just a few sentences, Aztán a lelkész nagyon egyszerű szavakkal válaszolt, gave him the Bible, megmutatta a Bibliából a választ, pointing to Genesis 1 and John 1. kezdte a 1 Mózes 1 és János 1:1. And you know, within a few weeks, Tudod, néhány héten belül he was reading his Bible every day at ez az lunch. ember elkezdte olvasni a Bibliát. Within a day or two, other people who were unbelievers Néhány napon belül a többiek is, akik még nem jutottak hitre, joined him for Bible reading. elkezdtek vele együtt Bibliát olvasni. We would call it a Bible study. És elneveztük Biblia tanulmánynak. He came to faith, És ő megtért. not because of... My whole point in this is there was a culture Itt arra akarok rámutatni, hogy volt egy bizonyos kultúra, that was created, amit létrehoztak, that when a question came ahol kérdéseket lehetett feltenni. about God, Istenről. this unbelieving, difficult person És ez a hitetlen, nehéz ember had a place to go, a person to go to. There was a relationship that he knew. megtalálta ezt a helyet ebben a szép kellemes, You get what I'm kialakult saying? kultúrában, ahol választ kapott a kérdéseire. And Nem I tudom, think értitek ezt? we have to learn to treat them just like we treat anybody else. Meg kell tanulnunk ugyanúgy bánni, olyan kedvesen bánni vele is, mint mindenki mással. But they demand more of us in love than others. De sokkal nagyobb türelemre és szeretetre van neki szüksége, mint a többieknek. Any other questions? I have one. Más kérdés? Van-e még? Szó esett a hívő üzletember és a cégben lévő alkalmazottak közötti kapcsolatról, utána hívő üzletember és a családi kapcsolatról, és szeretném, hogyha elmondanák, hogy hívő ember és a gyülekezet. You spoke about the Christian businessman and his relationship to the employee, and then his relationship to his family. But would you like to say something about his relationship to his church congregation? I guess church relationships, maybe I take for granted. Azt hiszem, hogy sokszor csak úgy magától értetődőnek vesszük a gyülekezeti kapcsolatot. Maybe because I grew up in church and I've always gone to church. Talán azért, mert én magam is ott nőttem fel, és úgy belenövekedtem a gyülekezet életbe. Most of the deepest relationships I have in my life A legmélyebb emberi kapcsolataim az életben are from the church that I was raised in and I went to for over 40 years. a gyülekezetből fakadnak, ahová
40 évig jártam. Since my wife and I have not been a part of that church, Mióta a feleségemmel már nem abba a gyülekezetbe járunk, we have said on many occasions, sokszor elmondtuk. we will never have deep relationships like that again. Soha nem lesz olyan mély kapcsolataink, mint ott voltak abban a gyülekezetben. We worshiped and praised together. Együtt imádtuk az Urat, és együtt szolgáltunk. We fellowship and fought together, Közösségben voltunk, és néha együtt hibáztunk. sometimes against each other. Néha egymással sem jöttünk jó ki. But we were a great, deep spiritual family De egy nagyon jó, mély lelki kapcsolatban voltunk. that we really miss today. És ma ez nagyon hiányzik. And apart from my relationship with Christ, another important relationship is with pastors. És a Krisztussal való kapcsolatom mellett másik nagyon fontos a pásztorommal való kapcsolat. You know, being a businessman, Tudod, üzletemberként I see everything a pastor does wrong. észreveszem azt, amit a pásztor rosszul tesz. Many pastors who have gone to seminary Sok fiatal ember, aki szemináriumba ment tanulni, haven't learned how to operate a business. nem tanulták meg, vagy nem tanították nekik, hogy hogyan működik egy cég. But they're put in a position to have to be the CEO of a business. De oda kerül a szolgálata és pozíciójától fogva egy ilyen közösségnek az élére kerül. Church budget's pretty large. És a gyülekezet költségvetése is néha elég nagy. A church goes out and buys from suppliers and has to pay bills. A gyülekezetnek szükségletei vannak, bevásárolnak, számlákkal kell bánni, They have to make decisions about employees. és döntéseket kell hozniuk az alkalmazottakról. And as many members as the church has, that's how many bosses they have. How many bosses? És a gyülekezet tagjainak pedig rengeteg főnökük van. I couldn't imagine a more difficult life. Nem tudnék elképzelni egy bonyolultabb... Tessék. Hány tag, annyi főnök. Ez még rosszabb. Nem tudok elképzelni egy ennél bonyolultabb élethelyzetet. A relationship with your pastor at church is important. A pásztorral való kapcsolatod nagyon fontos. They don't need for you to tell them how to do things better. Nincs szükségük arra, hogy megmondd a tutit, hogy kéne jobban csinálni. Matter of fact, it's not my responsibility to tell a pastor how to run the church. Sőt, nem is az én feladatom ezt megmondani. But I can make myself available to help. De felkínálhatom a segítségemet, hogyha igényt tart rá. But many problems come in churches because of business people. De majd segíts megoldani olyan kérdéseket, ami az üzlet emberekkel kapcsolatos problémák a gyülekezetben. Not long ago, a business guy told my pastor, "You work for me." De egyszer odaállt az egyik ilyen főnök, hogy pásztornak azt mondta, hogy te az én munkásom vagy. Pastor said, "How is that?" Pásztor kérdezi, hát honnan veszed ezt? Because I give my tithe and I pay your salary. Azért, mert én a tizedet beadom, és én fizetek. That's wrong thinking right there. Hát ez egy nagyon rossz megközelítés. We don't pay a pastor's tithe. Our tithe doesn't pay people's salaries, A tizedünk nem arra van, hogy fizessünk alkalmazottakat. although it does. Bár egy része oda megy ebből a pénzből. Our tithe doesn't go to buy from suppliers. És a tizedem nem arra van, hogy különböző tartozékokat vegyünk, meg fogyóeszközöket. Although it does. Bár azokat is megveszik belőle. What is a tithe? Akkor mi a tized? It's a gift to God. Ez egy ajándék, amit Istennek adunk. It's our offering to God. Ezt az It's our ajándékunkat tithe to God. felkínáljuk Istennek, visszaadjuk. And God has put a pastor És Isten who is over the church. odaállít egy pásztort, aki a gyülekezet élén áll,
And as a matter of fact, a pastor is going to be held to a higher judgment than me. És tudod azt, hogy nagyobb hatóság előtt tartozik számadással, mint én, mint Because he has vállalkozó. to give an account for me, my soul. Azért, mert az én lelkemért felelősséget vállal Isten előtt. What a responsibility. És milyen óriási felelősség. So I need to come alongside and help the pastor in any way that I can. Ezért mellé kell állnom a pásztornak, és segítsem abban, amiben tudok. My job is to encourage my pastor. Az én feladatom az, hogy bátorítsam őt. It's not my job to agree or disagree with how he runs the church. Nem az én feladatom az, hogy kifejezzem az egyetértésemet, vagy hogy nem értek egyet vele döntéseivel. My question is, does he preach the Word of God? Az én igazi, ami engem igazán érdekel az, hogy hirdeti ő az Isten igéjét, vagy nem. Is he trying his best to proclaim God's Word? És megtesz mindent azért, hogy az evangéliumot terjessze. You know, there's scriptures about causing our pastors too much pain. Vannak ige szakaszok, amelyek beszélnek arról, hogy sokszor nagy fejfájást okozunk a lelki munkásnak. Because it's no benefit to us. Azért, mert nem tetszenek nekünk. But whenever we start to want our way as a business person in church, Amikor mi beépülünk a gyülekezetbe, mint vállalkozók, we need to reassess where we are with Christ. akkor át kell vizsgálnunk a kapcsolatunkat Krisztussal. Pastors need to be encouraged, not criticized. Pásztoroknak bátorításra van szükségük, nem kritikusokra. And too many business people criticize the pastor. Mert túl sok vállalkozó éppen azt csinál, hogy csak kritizál. Complain. És panaszkodik. We need to encourage. Mi lenne, hogyha bátorítanánk? So, is there any more specific question about our relationship with church? Van-e még konkrét kérdés ezzel kapcsolatban? Gyülekezet viszony. Just remember, you are the church 24 hours a day, 7 days a week, 365 and sometimes 366 days a year. Ne felejtsétek el, hogy ti vagytok a gyülekezet, 7-ből 7 nap, vagy 24 órából 24, 7-ből 7 nap, 365, néha 366 egy évben. When you're doing your business, the church is there. És amikor te a vállalkozásodat vezeted, a gyülekezet is ott van benne. When you show up, church arrives. És amikor te megjelensz, a gyülekezet is ott van. I said this here, church is people. Ezt sokszor elmondom a It's gyülekezetben. relationships. Ez a kapcsolatról szól. There are a couple of things that I wanted to do, just say about relationships with business. Néhány dolgot én is szeretnék elmondani a kapcsolatunkról a vállalkozásban. Egy másik téma ez? I have a job. Nekem van egy munkám, I co-own a business. és nevezzem vállalkozásnak. And my job is very simple. És az én feladatom nagyon egyszerű. I tell people the truth who nobody tells the truth. Elmondom az embereknek azt az igazságot, amit más nem mond el nekik. Christian businessmen, A hívő vállalkozók, like Kip. mint Kip mellettem. Now, I don't work with Kip anymore. He fired me. Nem dolgozom már vele, mert elbocsátott. No, it was a mutual agreement. Nem, ez egy kölcsönös megállapodás, értjük. But basically, I'm hired to tell them the truth. De azért kérnek fel, hogy mondjam el az igazat. Because the people that work with him don't tell them the truth. Mert azok, akik vele dolgoznak, nem mondják el mindig az igazat. And it's all because Kip Miller, at the very beginning of our relationship, said something. He said two things to me that have changed my life, emphasized in my life. A közös munkánk kezdetén két fontos dolgot mondott el, ami meghatározó volt a mi kapcsolatunkban. He said, "You are a truth teller." Azt mondta nekem, te az igazat kell mondjad, And you know, I realized the reason I was even there is because I told the truth.
És erre rájöttem, és ezt végeztem, míg nála voltam. And I could be trusted that when I spoke, that's what I was trying to speak. És bíztak bennem, hittek nekem, mert ez volt a feladatom. And the other thing Kip said to me was the only thing you have to offer is trust. És a második dolog, amit rám kötött, hogy egyetlen dolog, amit felkínálhatsz az embereknek, a bizalom. Do your employees trust you Bíznak benned az alkalmazottaid? to act in the best interest of the business and the best interest of them, regardless of what it costs you? Hogy ők készek a legjobbat megtenni azért, ami a legjobb a te számodra, bármibe is kerüljön. I'm being very serious. És én ebben nagyon komoly vagyok, határozott. That is your witness. Mert ez a mi bizonyságtételünk. Do they trust you Bíznak-e benned? to act in their best interest, Hogy készek a legjobbat adni, regardless of what that means? bármibe is kerülne. The other is in telling the truth, A másik, amihez tartozik, amikor elmondjuk az igazságot, love always tells the truth, a szeretet mindig elmondja az igazságot, or active love always tells the truth. vagy legalábbis az aktív szeretet az igazat mondja. Love always listens. A szeretet mindig odafigyel és meghallgat, Love is about trust. és a szeretetben benne van a bizalom. But just remember this, De jegyezd meg egy dolgot. that sweet, quiet Jesus Az a kedves, édes, szeretetteljes Jézus looked at his disciples more than once ránézett a tanítványira nem is egyszer, and said, "How long must I put up with you?" és komolyan azt kérdezte tőlük, hogy meddig kell még elviseljelek benneteket. You have the ability and the capacity to deal with this situation. Megvan a lehetőségetek és minden erőforrásotok, hogy ebben a kérdésben jól járjatok el. It's in you, Ott van bennetek ez a lehetőség. but you didn't do it. De nem tettétek meg. I guess I'll just have to handle it now. És azt hiszem, hogy ezzel szembe kell nézzünk éppen most. Sometimes we just have to tell the truth Sokszor el kell mondjuk az igazat to our employees az alkalmazottaknak, and say, és egyenesen mondani, "You can do this. te ezt megteheted, You chose not to do it. de te úgy döntöttél, hogy nem fogod megtenni. It resides in you. És ez rajtad múlott. How long must I put up with you?" Hányszor kellett már ezt végigbeszéljem veled? Not trusting me, Ha bízol bennem, trusting yourself, akkor bíz a magad lehetőségében. and do what needs to be done. És tedd meg azt, ami a feladatod. That's loving somebody. Ez jelenti azt, hogy szerettünk valakit. I have one more illustration. Van egy másik példám is. On 2 occasions, I had the glorious privilege of, as chaplain, of firing 2 people at Eastern. A szolgálatom során volt 2 dicsőséges lehetőségem, amikor lelkészként segédkezhettem 2 ember elbocsátásában. And I directly worked with human resources in their firing. És részt vettem a HRS osztályjal ebben a folyamatban, amikor elbocsátottuk And azt both a of 2 them were embert. people, you know, the kind of people you really like. Like. Yeah, you enjoy being with. They're not difficult people. Olyan emberekről volt szó, akikkel nagyon könnyen lehetett együtt dolgozni, akiket olyan kedves személyiségek voltak. And both of them cried. Mind a ketten sírtak. Grown men. Felnőtt férfiak. When I had to be there with the official person and they were fired. Ott voltam a felelős személlyel, amikor kimondták a szót, hogy el vagy bocsátva. Now, I'd met with them privately as a chaplain about their work. Persze ezt megelőzte a személyes beszélgetés, mint lelkész, beszélgettem velük. But 2 things were done. 2 dolgot tettünk. Before they were fired, Mielőtt as they were being fired, mielőtt el lettek volna bocsátva, given their abilities, lehetőséget adtunk, they were helped to find another job. hogy találjanak más munkát maguknak. So they literally left Eastern and went to another company.
És szó szerint elhagyták a céget, és egy másiknál már megvolt a munkahelyük. And both of them today say that's the best thing that was ever done for them. És mind a ketten az évek múltán elmondták, hogy a legjobb dolog történt velük, ami That történt. they were fired from the best company they'd ever worked for. Hogy elbocsátották őket a legjobb cégtől, ahol valaha is dolgoztak. Because now they're very productive in the companies they went to. Mert most már nagyon hatékonyan dolgoznak, teljesítenek a másik cégnél, ahova mentek. Because honestly, they're better. Their abilities are better at the other companies than they were with Eastern. Mert valójában a képességeik jobban megfelelnek annak a profilnak, ahol most dolgoznak. And that was about 10 years ago. Ez körülbelül 10 évvel ezelőtt No, történt. it's been, and for one, almost 15. A másik már majdnem 15 éve. They still thank me today. Még mai napig is köszönetet mondanak ezért. And thanking me, thanking Eastern. Köszönni nekem, és köszönni a cég vezetőinek. Just being straight up with them. Azért, mert egyenesek voltunk velük. And then caring enough, És mivel a szeretet igazán törődik, when they'd failed at Eastern, amikor rosszul teljesítettek az Ister cégnél, to help them succeed somewhere else. ez segített őket abban, hogy más helyen pedig megállják a helyüket. Do you think those people still don't talk about that with other people today? Gondoljátok, hogy nem beszélnek erről az élményről másokkal? De igen, még mai napig That's is. about relationships. Na, ez jelenti, hogy jó kapcsolatokat építünk That's ki. about caring for your employees. Igazi törődés az alkalmazottakkal. That's about being real. Hogy valós viselkedésünk van velük. And I also want to say thank you to Kip for saying what he said about pastors. Szeretném megköszönni Kipnek azt, amit elmondott a pásztorokról. Seminary taught me nothing about business. A szemináriumban nem mondtak semmit erről. I left one church, Az egyik gyülekezetet elhagytam, went to another church. mentem a másikhoz. They were $1.5 million in debt. Az egyikben $5 millió adóssága volt a gyülekezetnek. They could not pay that debt. És nem tudták kifizetni az adósságot. The bank was ready to take the church. A bank már kész volt arra, hogy rátegye a kezét az ingatlanra. Half the members had left, És akkor a gyülekezet tagságának fele elhagyta a gyülekezetet, and I came as pastor. és megérkeztem én, mint pásztor. I learned a lot about business. Akkor sokat tanultam a vállalkozásról és az üzleti I learned életről. about bank relationships. Sokat tanultam a bankkal való kapcsolattartásról. I learned one thing. Egy dolgot megtanultam, If you make a debt, hogyha adósságot csináltál, you pay a debt. vissza kell fizetni. That's an interesting first sermon, isn't it? Ez volt az első érdekes prédikáció, ugye? To stand before a church Odaállni a gyülekezet elé, and say, if we worship in the dark, és azt mondani nekik, testvérek, hogyha sötétben fogjuk imádni az Urat, we have no speakers. és nem lesznek And they vendégelőadók, had this huge organ. ott volt a gyönyörű nagy orgona, And sípos orgona. they needed an organist. És szükségük volt egy organistára, aki And to játszon say, rajta. we will pay no organist until És, this debt is paid. és én azt mondtam, hogy nem fogunk alkalmazni, vagy fizetni organistát, addig, míg vissza nem fizetjük az adósságot. We will do mission. Még szolgálni fogunk, missziózni, We'll pay our debt. és kifizetjük az adósságot, And we'll worship in the dark. és addig a sötétben fogunk énekelni. But God will be glorified. De az Isten neve meg lesz dicsőülve. We paid our debt. És visszafizettük az adósságot. We grew as a church. És a gyülekezet is növekedésbe indult. And the most amazing witness we had És az egyik legcsodálatosabb bizonyság, ami ezzel történt, was to an unbelieving banker. hogy az egyik hitetlen banki alkalmazott
because of how we dealt with our debt. Figyelve azt, hogy hogyan bánunk ezzel az adóssághelyzettel. I just share that because if you're deeply in debt, how you deal with your debt can be your greatest witness. Ezt azért is elmondom, hogy az a mód, ahogyan az adósságodat kezeled, ez is egy nagyon jó bizonyságtétel lehet. Thank you for your time and allowing us to listen to your Köszönjük a listeners' figyelmet. words. Any other questions because it's lunchtime? Van-e még valakinek kérdése, mert közeledik az ebédidő? And I know lunchtime És tudom, hogy az ebéd is important to everybody. ez mindenkinek fontos, különösen az üzletemberek. Especially for businessmen. Especially for business. Nincs fogadóóra, ebédszünet, azt mondják. Ahogy hallgattam az előadásokat, meg a beszélgetéseket, meg a csendet, arra gondoltam, hogy lehet, hogy sokan arra gondoltak, hogy azért a mi helyzetünk egészen más. Hogy meg tudjuk-e mind csinálni azt, amit ők megtudtak, vagy nem tudjuk megcsinálni. Aztán a másik az, hogy gondolom, hogy esetleg megdöbbentő volt az, hogy ilyen radikálisan kell alkalmazni a keresztény elveket az üzleti világba. Hogy fogok tudni megmaradni akkor abban az erőteljes harcban, ami van? Talán ezt majd meg kellene kérdezzük tőlük, hogy milyen esélye van egy keresztény üzletembernek, vállalkozónak egy olyan világban, ahol az erősek vannak uralmon, akik csalnak, akik elnyomják a többieket, hogyha én a keresztény értékek szerint viselkedek, hogy akkor én hogy fogok tudni megállni ebbe a világba. Úgyhogy erre majd kérem, hogy térjetek ki valamelyik előadásba. És másik pedig van elég bátorságunk. Bátorságunk arra, hogy az egészet úgy tekintsük, mint a mi missziós területünket. És ugye lehet, hogy sokakban, nem tudom, ti hogy vagytok, de úgy el tudom képzelni, hogy a vállalkozók azért indítanak céget, hogy könnyebb életük legyen, hogy jobb legyen, gazdagabbak legyenek, jobban tudjanak az életbe boldogulni. És itt mi hallottuk azt, hogy az, ami fölösleg van, azt enged kifolyni. Hogy ez egy elég forradalmi gondolat, hogy tud felmérni azt, hogy mennyi az, amit a céged fejlesztésére fordítasz, mennyi az, amivel megelégszel, mint család, mert ugye, ha több pénz van, akkor az életszínvonaladat minden mellett feljebb, és azt mondod, hogy neked ez kell. Hol van az, ahol megáll egy ilyen vállalkozó, és azt mondja, hogy ennyi az én életszintem, és akkor a többit feleslegnek tekintem, és odaadom másoknak. Valami jó ügyre. Tehát ezek olyan forradalmi eszmék, amikkel nem tudom, hogy ti szembenéztetek, nem néztetek szembe, de nekem nagyon, nagyon forradalminak tűnik az, hogy valaki hívő emberként azt mondja, én dolgozok, mindent megteszek, megelégszek egy életszínvonal, és a többit azért csinálom, hogy odaadjam másnak. Nem tudom, hogy tudjuk ezt megélni. De ez egy másfajta világ, és én sejtem azt, én nem vagyok üzletember, nem is leszek, lelkipásztor vagyok, de nem prédikálva mondom ezt nektek, hanem az, hogy sejtem azt, hogy Isten megáldja az ilyen embert is, és meg tud maradni. És közben pedig megtisztítja elképzeléseinket, megtisztítja a vágyainkat, hogy szentebbek, tisztábbak, biblikusabbak legyenek. Úgyhogy én most szeretnék imádkozni magunkért, hogy ezekre legyen erőnk. Hajtsunk fejet, és akkor majd elmondom, hogy mi következik utána. Urunk, hálát adunk azért, hogy Te vagy az élet ura, az életünk ura, minden területnek a főnöke.
És amit kérsz tőlünk, azt nem azért kéred, mert rosszat akarsz nekünk. Amikor a gazdag ifjúnak azt mondtad, hogy adja el vagyonát és kövessen téged, a legnagyobb szeretettel mondtad neki azt, ami neki a legnagyobb szüksége volt. Urunk, te látod a mi szívünket, hogy milyen vággyal, milyen céllal működtetünk vállalkozást, és tudod, hogy milyen nehézségekbe ütköznek testvéreim, amikor ebbe a vad világba meg kell állni becsületes emberként, jó szándékú emberként, és mindenek fölött olyan emberekként, akik téged tisztelnek a munkájukkal, vagyonukkal, és úgy tekintenek magukra és a vállalkozásukra, mint elhívásra és mint misszióra. Uram, azért imádkozok, hogy senkinek se tűnjön idegennek ezek a gondolatok, hanem tudjuk megvalósítani, megélni, hogy a te országod terjesztésére, ügyére dobogjon a szívünk. Ha kell, vállalkozói üzleti kapcsolatainkkal, ha kell pénzünkkel, adsz lehetőséget, hogy kapcsolatba kerüljünk emberekkel, és szeretnénk mindent a te dicsőségedre tenni. Ehhez adj bátorságot, hitet, kegyelmet nekünk, hogy mindenben a te neved dicsüljön meg. Köszönjük, hogy ebbe segítsz nekünk. Amen.